Sziasztok! Kellemes péntek estét mindenkinek! Szia Genzó! Szia Pinguzsó! Szia Nevró! Szia Zsolt! No, mindjárt kezdődik. Elvileg hosszú stream lesz. Azt írták. Szóval, igen, igazából ugye a Ranger update is elég hosszú volt, mert most ugye Fighter update-re lehet számítani. Tavaly már mutatták a Fightert. Az volt, azt hiszem, az első klassz, amit mutattak így az Alpha 1 után, így külön. És ugye hát azóta nyilván dolgoztak rajta, úgyhogy most ezt fogják mutatni. Illetve lesz ren'kai update is. A ren'káik ugye az egyik orkfaj, szamuráj orkok. Hát róluk szerintem még, őket még nem láttuk játékbeli modellen, mert nem volt még ész, azt hiszem. Lehet, hogy most a valamelyik karakter ren'kai lesz. Illetve hát gondolom mutatnak magyarul modelleket, nem tudom, de majd kiderül. Gondolom azon is alakítottak egy keveset a konceptátokhoz képest. Meg a korábban mutatottakhoz képest. Úgyhogy meglátjuk. Hogy lesz. Igazából nagyjából ennyit tudni. Meg azt, hogy hosszú lesz. Mást. Most ugye nem nagyon szoktam fighterrel játszani, szóval igyekszem majd felismerni a skilleket nagyjából. Hát majd megy, ahogy megy. Rangerrel könnyebb dolgom volt nyilván. De hát majd valami lesz. Elolvasom, majd elolvasni, amit kiírnak a skillekre, hogyha látszik valamennyi. Jó játékot, Nevron, majd megyünk, ha vége van. Remélem nem megy el a hangom a közepén. Midnight Ghost Hunt akciós. Az az, amit Pingu mondott? Antik. X-Mix. Hát megnézhetjük majd esetleg. Van valaki, aki fighterrel szokott játszani? Ez a Pikachu. Milyen Pikachu? Hol lesz te Pikachu? Pika. Reméljük, hogy pontosan kezdenek. Most örülök, hogy 7-kor kezdődik, mert ez jobb, mint a 8-kor kezdés. Tehát, hogy a legközelebb az már 8-kor lesz megint szokásos módon. Most csak az óraátállítás miatt van 7-kor. Mert náluk már állítottak órát, valami 2 hete, vagy ilyesmi. Mint Genzó kiderítette, hogy ott március 10, vagy valami hasonló a tavaszi óraátállítás, szóval ugye most ők 1 órával korábban vannak, mint általában hozzánk képest, szóval azért nem 8-kor kezdődik, hanem 7-kor. De mondom, ez így jobb. Szerintem. Itt egy Pikachu. Ez az egyik pet, amit lehetett venni, az egyik skin pethez. Hát kíváncsi leszek, hogyha olyan jó lesz, mint amilyen Ranger volt, akkor nagyon jó irányba haladunk a klasszokkal, azt kell, hogy mondjam. Ranger ugye baromi jó volt, meg hát nyilván a varázsló sem rossz, amit mutattak előtte, csak ugye azt korábban nem mutatták. Adok egy kis hangot, aztán majd mondjátok meg, hogy jó a hangarány. Jaj. Hello everyone and welcome to our Glorious Ashes of Creation March Development Update. We hope that you've been having a wonderful month. Hát az majd később lesz. We have been so busy. We have a very long live stream for you. So nagyon elfoglaltak voltak. buckle in, grab your snacks,
But yeah, get some popcorn, make Hogy sure to neki get some hozzon refreshments. Margaret and I are actually talking about whether or not we should include a ennivalót, meg mandatory innivalót, mert hosszú intermission lesz. in the showcase today. Like a little Yeah, our 5-minute video get up potty editor- break thing. Our video editor and community folks and social folks were like, maybe we should have like a little intermission. Jóra, ezért jó a hang. Oh We'll give my it to you all gosh. because I know that you don't want any pauses, but we have a lot planned. So hopefully you are prepared. Like I'm saying, if you want to go get some snacks now, I highly recommend it. Maradjunk ki. But as you can see below, today's plan Sok semmi. is reminders. We have our fighter Szóval lesznek az emlékeztetők, a fighter update, studio update, art update, ami gondolom a ren'kai lesz, meg ugye a szokásos kérdések válasz. Azt mondja, ez egyik leghosszabb klassz videó lesz, ami eddig volt. Well, I mean, Akkor tényleg jól belemennek. This is a byproduct of active development, right? As Tényleg things jól get more belemennek fleshed akkor out, majd. there's more Mhm. stuff to talk about and to show. You guys, as you've been watching, are going to see, back from the early fighter, basic melee to the ranged weapon to the cleric to the, ranger and tank. Like each of these are more and more fleshed, and now you're getting an idea of what Alpha 2, is going to consist of from an archetype perspective. This one, Ja, Credit this update fighter is volt már, archetype igen. review, is very detailed, and we even get Mármint into ugye more of the másodszorra work that Brian's update-tel. been doing and the combat team's been doing on weapon progression skills as well, and those are pretty detailed now. So Yeah, we mostly this is show. about an hour, Ooh. 40 Jó, de minutes hangos lett. of archetype Sorry. preview. No worries. 40 Just perces, pulled your ears off. I was trying to 40 fix myself perces a little videó bit. lesz I'm trying to a adjust my fighterről. audio to match yours. Az jó hosszú. And I might have just pushed it a little too loud. Valóban. But yeah, we are only showing like the great sword in the weapon skill trees, but Right. I think that it will still be exciting for y'all to see and check out. And then after that, we do want to just do a quick studio update, and then we have some art updates as well for y'all, and we'll do a little Q&A. We'll probably try to get through that pretty quick because it's going to be a long Ja, a one csaj levágott a haját, today. igen. Ha valakinek nem tűnt valami. But let's get right into Szerintem the múltkor még hosszú reminders volt. Na mindegy. stuff. The first Kiemelt thing we have here today is, komment a of course, our YouTube-ról. YouTube spotlight. Don't forget to subscribe to our YouTube and follow Tudjuk, us hogy on all places. az alap If you subscribe to us on halál, our YouTube büntetés a channel, halál you can esetén comment on our dev rengeteg update version ilyen of the hátránya jár livestream. játékosnak, de nem tudjuk, hogy pontosan milyen számokat takar ez. Például milyen százalékban esnek a cuccok, amik nálad vannak, mármint az alapanyagok. Milyen százalékban esik a glint, az ugye az a speckó fizetőeszköz, ami kell a karavánokhoz. Milyen komoly a skill és stat rontás, vagy romlás. És mi az átlagidő, ami kell ahhoz, hogy ledolgozza az illető játékos ezt a hátrányt, ami egy halálból keletkezik. Ez jó kérdés egyébként. Okay, so just to recap real quick there, we're talking about percentage lost, time to recoup that percentage, the material percentage sunk versus lootable, and then what was the last one? Glint drop. Steve, mint egy kicsit álmos lenne. Your stat dampening. Csak egy picit. Stat dampening, got it. Egy picit. Okay, so first I want to say that the most important part of this question is you're asking about values, right? You're asking about percentile values, you're asking about time. Ugye százalékokról kérdez, meg időről, meg értékekről, We're at a stage we're in now, and de that in Alpha 2 we're going to be testing this. ugye ez Those values are the most tesztelés subject to kérdése change. lesz, szóval So to semmi be sincs clear, eldöntve like, ezen a téren. we're going to do best estimate, best guess kind of balance pass for Alpha 2 with the full expectation and understanding. Persze, hogy nincs, mert az még változni fog. Azért lesz az Alpha 2, hogy ezt így belőjék, hogy mennyi a jó erre. Hány százalék jó, meg mennyi idő jó, meg mekkora romlás legyen, meg hasonlóan, ezért van az Alpha 2 nyilván. Beraknak majd valamit így alapból, és akkor azt teszteljük, hogy az jó-e, vagy sok-e, vagy kevés-e. Aztán az alapján így állítgatják, aztán ha azt is teszteljük, aztán ha jó, akkor marad, ha nem jó, akkor megint állítgatják. Igazából gondolom, ez csak annyi, hogy átírják az értéket, aztán hello. Nem kerül túl sok energiabefektetésbe valószínűleg annyira.
lootable on a per death basis. Now, that is a value Az that alap can change kiindulás most, hogy based off 30% of the types az of bags that alapanyagdobás you are például, de ugye using ez to befolyásolja az is, carry hogy those materials. milyen táskába pakolsz, mert arról már In volt addition, korábban there's szó, other hogy progression that can van olyan allow táska, you, and some amiből nem stats, I dobhatsz. believe, that can allow you to mitigate that Hát, hogyha value abba pakolod also. az értékesebb alapanyagokat When we are például, akkor talking ugye about azt nem fogod eldobni the biztosan. percentage that's lost, or excuse me, not lost, the percentage of your level that is accrued as experience debt from death, generally you can expect that that's going to live around 3 to 4% of the level in A szintnek a accrued experience debt 3-4%-a for van death. így belőle However, kb. Jelenleg. additionally, there is a way to mitigate that percentage debt, and that is through the resurrection ability that's provided to clerics. So clerics have the ability to resurrect their allies, Ugye klerik fel tud that szedni, resurrection will return a percentage és ez that vissza would is have been ad accrued as vissza is egy experience debt, részét annak and a that return percentage hátránynak, is amit predicated kapnál, on tehát the itt jobb esélye investment indulsz, hogyha into egy the klerik szed fel, residability, mint hogyha as magadtól well kezd fel. as the stat Vagy jobb that is helyzetből indulsz the inkább, stat of így the mondom. cleric that is tied to the resurrection effect as well. So those can return percentages, so you can mitigate that to a degree. How long will it take you to recover that, and what stat dampening kind of occurs? Anywhere within a level, if you acquire 100% experience debt for that level, you max out the experience debt, essentially, you don't ever buy that down, you're probably looking around a 20% stat efficacy dampener. És ugye azt, ha totál maxra kihúzod ezt a hátrányt, akkor ilyen 20%-kal gyengébbek lesznek a skilljeid nagyjából. De hát nyilván ez azért elég ritkán fog előfordulni. Az idő meg, ami ahhoz kell, hogy visszakapd, amit elvesztettél, az attól függ, hogy milyen szintű vagy. Yeah, nagyjából and I ennyi. know that one's one that people have heard a little bit before, or at least elements of it. I think glint is a new element of that that wasn't there before when we've answered it. But not everybody's. Some people are newer to our community, so that will be handy for them. And of course, if you want your comments spotlighted on YouTube, head on over to our YouTube channel to get yours spotlighted. We pull them at random. And just to be clear, I just want to comment, you made a great point there, Margaret, is that, some people may not be very familiar with these systems. To be clear, the philosophy in Ashes of Creation is that we are a bit more difficult of a game experience. That is what we're trying to accomplish. We've all played a lot of MMOs where you're either always a winner or it's very easy to fall and get up again. And that's okay. Like those games need a place to exist, and a lot of people enjoy playing them. Azt mondja, hogy sok játékkal játszottunk, ahol mindig nyerő helyzetben vagyunk, és ugye az nem túl izgalmas. De ő, mivel ugye szerepjáték mesélő, sokat mesélt szerepjátékot, szereti azt, amikor a játékosoknak gondolkodniuk kell, meg kreatívnak kell lenniük, hogy szembenézek a kihívásokkal, amikkel a játék szembesíti őket. And so in that regard, a system like, experience debt doesn't necessarily de-level you. You don't want to de-level a player, but we do want to make the fear of loss. Hát nem azt akarják, hogy most akkor meghalsz, és akkor veszítesz a szintedből, hanem azt szeretnénk, hogy legyen súlya annak, hogyha meghalsz. Tehát érezd azt, hogy most elvesztettél valamit, tehát jobbnak kell lenned legközelebb, hogy ne veszítsd el újra. Hát ilyen kis ösztönzésnek szánják igazából. Just wanted to make one more note on the questions. For the Q&A segment on the forums, we do try to only pull newer questions. And we do try to give people the answers. If you've asked for a question that you've answered before, we try to give you where you can find those answers or even answer them for you in the forums. So just keeping that in mind. But the Q&A one for the spotlight, for the comment is, it's a special outlier. We do have dev discussions, though. We're constantly trying to get your guys' feedback on various different things, whether that's through our dev discussion arról szól jelenleg, hogy a fórumon
But this one that we put out hogy is mennyi időt fetszelünk az regarding time MMO-kba, dedication, and we asked you how much time do you think someone should invest in hogy order to mennyi become an időt expert at kellene an a MMORPG. játékba What are the fektetni ahhoz, differences hogy between an egy expert player versus a jó casual játékos player, legyél, time commitment, skill, game knowledge, etc. And we gave you some other vagy prompts hogy as well. So megszerezd a definitely, if you szükséges have some thoughts tudást. on this, you want to give us Ki lehet some fejteni a feedback or véleményeket azzal suggestions, kapcsolatban, hogy make sure you szerinted mennyi hop into idő that thread kellene, and hogy pop that kelljen over ehhez, és mi a jó because szint ehhez, Roshan and Vecna are going to be compiling the ami data úgy on that ideális. soon and sending that over to your development team. So please head on over there. And our next one that we're going to be going over is going to be about item drops. And I know y'all A következő az better majd have some thoughts on that az because I know you do. And arról, it's one of the arról lesz biggest szó things is legközelebbiben, hogy progression with items. So definitely stay tuned for that. And without further ado, we'll az get item straight dropokról into van. the Ennyi. fighter Aztán majd, hogy pontosan ez alatt mit archetype. értenek, But azt with that, I'm meglátjuk. gonna let Steven do his preface before the preface. But I do want to preface that it is very long, so buckle in, make sure you have your snacks, take your potty break right now. Na, szóval Go hosszú ahead, lesz a, Yeah, a stream, absolutely. And just to hosszú lesz a bemutató, just to szóval also say that we készítek fel. did experience Ha valaki success tényleg the szokott last fighterrel month in játszani, our akkor nyugodtan preview tegye where we megjegyzéseket, mert launched én a nem YouTube szoktam. video at the same time Szóval on the csak stream. majd így We'll be doing that hasraütésszerűen again today so próbálok that those of you rájönni, who hogy wish mi to micsoda. watch the video in Nagyjából. 4K or 2K, I'm not sure which one we uploaded it in, have the opportunity to do so on our YouTube channel, so that's going to be going Ja, live 4K-ban lehet nézni a momentarily with us. YouTube-on, illetve hát 4K-ban fent lesz a However, remember, YouTube-on. please Ugye a Twitch az le fogja rontani stick a around on stream. látványt megint, Make sure you nyilván. give us your Hát nem így néz ki a commentary and játék, feedback hogy a here. Twitch-en látni, It is a bit of a ritual for me to hanem go back and watch majd the nézzétek meg live stream 4K-ban, again and hogyha kind of érdekel az, read hogy through the pontosan hogy néz ki. commentary as I Azt se don't tudod, get mi to az? see it Mármint well micsoda a fighter? during the live stream because I'm actually chatting with you guys. But Hát a harcos. Vagy mi? yes, so to preface this, obviously the same is true. This is a work in progress. We are És working akkor a towards szokásos Alpha 2, particularly ugye UI, megjegyzések, hogy ez work in balance, progress, big semmi sem a time végleges, balance. sem When a you guys go into kezelőfelület, sem a watching skillek, these sem a abilities, látvány, sem az please effektek, understand that sem semmi. these are Tehát very ez finger in ilyen the wind irány, hogy merre haladnak. approaches to some Hát of nem ez a the végleges numbers and egyáltalán. values within these abilities. That's gonna Az get értékek, a tinkered with CD-k, just before a we get sebzés into mértéke, minden Alpha 2. There's változó, gonna be a, final kind vagy of változni balance fog, phase before the vagy Alpha ki lesz 2 hits. egyensúlyozva, most ilyen semmi még nincs benne, tehát ezt nem is kell nézni, mert nincs. Obviously, as Alpha 2 is Ez continuing. egy bemutató arról, hogy milyen Um, irányban gondolkoznak In és merre addition, haladnak. performance, right? We are still working on performance. De ezt There's mindig still elmondják some 8-szor, lighting changes that need meg to majd be elmondja a done. videó elején is gondolom, megint, And the other úgyhogy thing that I want to talk a little vagy bit about végén is like esetleg. when you're thinking about De hát feedback, ezt mindig el kell mondani. talk about the things you both A enjoyed and the things you would like to see visszajelzések done differently, right? terén, ugye várják a In visszajelzéseket, particular, majd we're talking azt about is, hogy mi mobility of the tetszett, azt is, class. We're hogy talking mi nem about tetszett, mennyire utility of tetszett the a class. We're talking mozgékonysága, about meg a csapatban való használhatósága a its role klassznak, in combat, right? What you expect to see out of the class vagy mit benefit as a szeretnél fighter. látni, ha You're nem gonna see látod azt, amit abilities, szeretnél like látni, there's 17 or 18 abilities min probably here with this módosítanál fighter. esetleg, és mit módosítanál, vagy mire módosítanál, és hasonlók, tehát nyugodtan lehet írkálni vagy visszajelzéseket. Szokásos módon. Beszélünk a skillekről, meg a fegyverfejlődésről, meg a skillfákról. Hour and 38 minutes. Kb. Mint hogy a Ranger-nél volt, gondolom én. And we'll 38 have perces a videó lesz. 4K video going up live, and it will be in premiere mode as well. Úgyhogy, so I think it's igen. already- we're getting that started for you guys. So we'll see you in a moment. Enjoy. Akkor nézzük. Fighter Preview. És mondtam, ren'kai lesz a karaktere. Na, szóval így néz ki a ren'kai most azért a játékban. Szamuráj ork. Még nem volt ren'kai karakter, sosem, szóval. Első alkalom. Nyilván mi más lehetett volna egy fighter, mint egy ren'kai. Ronda, hát ork, hát na. Egyébként nem ronda szerintem. Ott egy gomba hátul. Zöld ork. Ezek a szamuráj orkok. Tehát a vekek szerintem sokkal rondábbak egyébként. Nézzük a... Van egy jó pár skillje ennek is nyilván.
the progression that's going to be available as part of Alpha 2. And we have joining us to talk through that today two of our absolutely stellar and glorious fejlesztő lesz mellette, vagy két designer lesz mellette Brian, how are you guys doing? A Thread meg a Brian. Ők már voltak korábban is nyilván. I'm doing great. Happy to be here. Happy to have you both. I know you guys have put in a lot of work and I think really representing pretty well what a lot of people who played fighters and other MMOs love. Ezt határozottan meg fogom nézni 4K-ban, mert nem... Azt már most látom, hogy le van butítva a grafika a Twitch-en. Nagyon pixeles a feje a szerencsétlen karakternek. Majdnem. Úgyhogy ezt meg kell nézni 4K-ban, hogy néz ki valójában. I'm doing great. Thanks for having me. And now that you mention it, I think that original fighter stream was actually my first stream. Was it really? Itt volt az első fighter streamen is. Ugye a fighter volt az első klassz, amit bemutattak, amikor elkezdték mutogatni a klasszokat így az Alpha 1 után. Hát az elég régen volt, már több mint egy éve. Sőt, az már másfél éve is talán. No. Hát a skill ikonok azok köszönő viszonyban sincsenek azzal, amik voltak az Alpha 1-ben nyilván, szóval ezzel kapják halványra, fogalmam sincs, hogy melyik micsoda, de majd kiderül. Right when we ended that live stream, a story arc began in this area called An Ancient Violence. And we're going to be going in there and taking a look around, but first, I think what we should do is something that we have successfully done in the past with these showcases is kind of show off each individual ability first. Először meg fogják mutogatni a skilleket, mielőtt oda elindulnak, hogy harcban is megmutassák őket. Szóval tényleg úgy csinálják, mint ahogy a Ranger-nél csinálták. Ott is jól bemutatgatták a skilleket. Úgyhogy az jó volt. Nézzük. Nézd, hogy kit lehetne ütni. Ő lesz a célpont. So, which should we start with first? What do you guys think? Mivel kezdjenek? Start with Blitz. Blitz? All right, let's Blitz. Első, az egyesen van, azt mondja. Ja, ráugrik, ez egy ilyen charge skill. Actually, you know what? I'm sorry. Why don't we first start with és amikor megérkezel, akkor ütöd meg, akkor sebzel. Momentum is obviously going to be referenced in Blitz. I was just looking at that. Itt a skillfa. And as well as a number of other abilities. And momentum is essentially a class energy. Combat momentum, ez a klassznak az energiája, hogy használ. Gondolom van a helyet. Itt úgy hívják, hogy combat momentum. Adds a lot to just class identity in general a fegyverkombó finisherek 3 ilyen combat momentumot generálnak, és called combat momentum. So in your top left of the screen here, you'll see that you've got your standard health bar and your mana bar, and then a third empty bar that you'll see kind of build up in combat as we play. Ja, hogy az alsó, azért, hogy ott van a HP, a maná és az alsó rész, az, ami most nullás. Itt a karakter, itt ez a nullás csík, ez lesz a combat momentum, ez fog feltöltődni. És ezek ugye extra erős dolgokra lehet elkölteni. És akkor mondtam, hogy megint el fogja mondani, itt is elmondja, hogy minden fejlesztés alatt áll, nem végleges, stb. Amit az előbb elmondtunk. So keep that in mind. What we're looking for is kind of direction, right? Direction on the ez az irány, amerre haladnak. De nem mondom el még fighter influences you had in other MMOs that you think could be incorporated as well. That's all part of the discussion. Okay, so momentum is that class energy ability, and as you guys have seen, obviously other classes Trad is talking about has some similar kind of class energy mechanics. Momentum is definitely megnöveli a stat bónuszokat, attól függően, hogy milyen harci formában vagy, és mekkora momentumot gyűjtöttél össze. Tehát, hogyha teljesen feltöltöd, akkor nyilván nagyobb lesz az extra, mint a... Na, ez most mi volt ez? Ugrott egyet. Ja, átváltott a másik karakterre. Jó. Blitz as an ability. Szóval az első ez a charge képesség, amit mondtam az előbb.
your gap closer, your bread and butter gap Nyilván, hogyha closer. tank vagy fightertök, mindegy, közelharcos, és messze van tőled valaki, akkor ezzel tudsz közel kerülni hozzá így. Puff. És ez már generál ilyen momentumot. A little bit of resource to start. Okay, so I'm gonna charge 30 méter a range jelenleg. És ugye akkor sebzel, amikor odaérsz. És szóló. Azt hogy nem a 3 méteres kor... Igen. Mindenképpen. 100 points, is that correct? That's right. Yeah, okay, cool. Mindenképpen. And then I see under it there is an additional spec option that says killing an enemy with lethal blow will ott van reset egy the olyan cooldown of blitz. spec, hogy... So the more I kill, essentially, if I use lethal blow, I can just keep that momentum up. Lehet resetelni. Tehát, hogyha egy ütéssel megölsz valakit, akkor az egyik ilyen kihúzható trait szerint azonnal reseteli ezt a blitzet. Igen, csak mennyi lesz ennek a CD-je, hogyha ezt alapvetően úgy gondolnám, hogy ez egy gyors, már ezt neki tudja. Hát elég mozgékony lehet a karakter, hogyha ezt úgy vesszük. Valaki elfut előd, és ez be van rakva, akkor így mehetsz utána, és úgyhogy... oda néz. Buff, aha. Jó, blokkolt egy szép nagyot. Okay, that was cool. And presumably this also scales verticality as well. És ott látszik, hogy már 21 ez a combat momentum. Ja, nyilván most a CD-k azok le van, tehát azt nem érdemes nézni, mert levette nullára a CD-ket, hogy ne kelljen várni, és megtámadták a gombát. Szóval ki vannak véve a CD-k, most azokat nem érdemes nézni, mert nincs. 30 méter olyan messze nem lő az IS, de hogy nem, hogy ne lőne. 30 méter az nem sok. 30 méter az nem sok, az az alap skill távolság szerintem. The ren'kai orcs. Ja, ugye itt van most mondja, hogy a ren'kai modell először jelenik meg így karaktermodellként a játékban. De csak modelleket láttunk ilyen out of game. Alright, so I'm gonna try to scale this thing on you. Let's see here. Aha, fölfelé is megy. Man, now that is cool. That was awesome. Fölfelé is működik. Yeah, this is kind of an answer you get to like that archer on the ledge that's just free shooting on you and it's like, oh, I'm just gonna get up there. Ez éppen arra van, hogy közelharcos karakter legyen. Most az, hogyha valaki az IS messziről lövöldöz rád, és csak akkor neked oda kell menned hozzá, most ezzel oda jutsz hozzá azonnal, érted? Tudod, mire való a gap closing skill, nem? Na, ez az. Ezt még én is tudom, pedig nem szoktam a fighterrel játszani. De az jó, hogy felfelé is működik. Az úgy ciki lenne, hogyha csak egy irány megy előre egyenesen, aztán puff, neki a sziklának elő. Nem sok értem benne, nyilván. Just a little mushroom. Oh, a little mushroom. Okay. Okay, Blitz feels really good. Well done with that. I like that. It's super. Mondjuk nekem, mintha egy kicsit lassú lenne az animációja, nem? Jól néz ki, csak olyan kicsit vontatott, vagy nem tudom. Which is obviously one of the most, ideal feeling points of any mobility skill, right? Is that fluidity throughout. Okay, let's talk about the next one. Okay, következő, brutal cleave. Egy cleave, tessék. Így vagy mondják ezt ellendíted így a kardot. Ez egy ilyen AOE cleave. Nem annyira erős, de több beleférhet. És ezzel sok momentumot lehet generálni. És a finisherek meg csökkentik a CD-t. Aha. Ugye ez nem fegyver skill, ez class skill. Tehát ugye itt úgy azt, mint az ESO-ban, hogy vannak fegyver skillek, meg vannak class skillek. Tehát ahhoz hasonló. Hát ez class skill, de ez ugye összejátszhat majd a fegyver skillekkel. Na, ez egy AOE cleave előre, magad előtt. És közös az overpower-rel való CD-je. És plusz 10-20 momentumot generál. Aha.
Ja, attól függően, hogy hány ellenfelet találsz el vele. You'll be resetting overpowers more frequently, because if we want to just jump over to that one, that's the single target. Tehát többet találsz el, akkor több momentumot kapsz. It's just a single target hit, but it is a shorter cooldown, so you can reset them more frequently. Blokk. And it's also generating your resource. Látszik, hogy ráteszi ezt a shaken-t. Choosing which one to use based on what your enemies are. Jól bírja, sokat blokkolt belőle azzal a pajzsal. That looks great, by the way. Scott and Siva have done an amazing job. Ja, és ott látszik, hogy visszamegy a momentum, hogyha nem harcol. Aha. Az ilyen elfogy egy idő után, vagy ilyesmi. Oh, my bad. Okay. All right. Very cool. Jó. I like that. This brutal cleave is awesome. Let's talk about maim. Mit csinál? Okay, let's go over here a little bit. Nem látom, most nem mutatja. Talk to me a little bit about maim. No. So this is a more powerful AoE Ez is egy AOE támadás, erősebb, mint az előbb a cleave. And by the way, brutal cleave, I apologize. There's no additional functionality, it looks like on brutal cleave. But we did talk also about Na már meg rajta, figyelj, tudjam olvasni. Overpowers on the right column. It's an auto-granted ability, so it's not going to be in this tree. Like if you, Ja, az overpowered mindenképpen megkapod, az automatikusan jár, ezt nem kell kirakni. Na, mit csinál a maim? Let me turn the spec option off first, because this actually extends the Maim launches a distance of the piercing projectile. by Oh. essentially launching Ez the ilyen projectile, is that right? kilő egy... Yeah, let's take a point out of that first, and then. Ja nem, azt ki kell szedni, az az upgrade-je. Okay. Kilő egy ilyen projectile. Cone in front of you. You're hitting in a cone in front of you. It's pretty heavy hitter. You're not resetting the cooldown of this. Aha, előre ütsz egy nagyot, ilyen kis sávban. Aware of when you're using this. Ez hasonlít ahhoz, ami volt. Szerintem ez lehet annak az átdolgozása, az a nagy előreugrós ütés, ami volt korábban azzal a megkarddal. Ha emlékezzel rá szóló. Mondom, ez abból van. Ez így lecsapod őket. Új, szétveri a Twitch a grafikát. No! That is awesome. Okay, Már megint. so let's spec into the projectile. És ha berakja azt a továbbfejlesztést, Now this is going to give you akkor obviously a lot kilő more egy range. valamit. Aha, ez távolabbról is jó. És mit csinál? Aha. Oh. Ugyanaz, csak még hozzá tolja azt a kilőtt cuccot. And the cool thing here too is the projectile gets the bonus of Jó az the effektje. damage bonus from the trip, so you could actually combo into a target that you see trip from range with this as well. Hát igazából távolabbra lévő ellenfeleket is elkaphatsz ezzel. Nem kell feltétlenül nagyon közel lenni hozzá. That feels really good. That is awesome. I'll give myself some mana. Hopp, egy kis konza. Ja, add magának manát. Add magának manát. Okay, cool. I love maim. That is an awesome ability. Okay. Let's talk about Battle Cry. Azt mondja, egy Resending War. Köszi, hogy nem tudtam el most. Na, megint nem. Ez nem sebez. De... Do you want me to start talking about it, or do you want to use it first? Okay, cool. So I love this as an AoE opener. What it does a Azt few mondja, things. hogy nyitó skill. Specifically your party members. It will also apply a status effect called shaken to your enemies. És debuffotod az ellenfeleknek. És ad momentumot is. Azt, ahogy ordít. And then just to elaborate, because people are like, what is shaken? What is riled? Well, Ez is ezt a shaken debuffot rakja fel az ellenfélre. So there's some good combos with this where like you go into like a multi-hit AoE and you can capitalize on that. And then by triggering trip status, that flows into maim really well. So that's one of the combos I like to do is shout into like a whirlwind, which you'll see in a bit, into maim to do extra damage against targets that have
Igazából plusz damage-et ad. Azt hiszem, hogy ha van rajta. Yeah, these are feeling Vagy great. kap. Wow, I do like the, Minden the képessége battle nagyon viszont cry. csak a szikrázókat. That's like probably the most Igen. standard feeling like De ez arra hasonlít, csak ott nagyobbat ott inkább azt hiszem, action on mint hazrém lenne, de nem biztos, hogy a charge meg ez a nagyütés volt egyben. Tehát előreugrott és így ütött egy nagyot. Vagy körbe pördült és úgy ütött egy nagyot, már nem tudom, mindegy. Igazából. Lehet, hogy úgy volt, hogy körbe pördült és úgy ütött egy nagyot. So Whirlwind is actually pretty close to what it's always been. It's an AoE channeled attack that Ez is AoE. Mennyi AoE van a fighternek, azt arról. De lehet, hogy ez lesz az a körbeforgós. Mindjárt kiderül. Szóval ez is AoE. Aha, ez az. Akkor nem az volt, amire gondoltam. A nagy ütős, földrengetős. Megint nincs manája. Yeah, you're also able to move during it as you're seeing. Mozogni is lehet közben. It's pretty nice to be able to just kind of like use this while you're moving through a pack of mobs. Got it. So let me spec now into the option that I could invest additional points into this particular skill if I wanted to give myself a finishing blow, essentially. Ha berakja azt a pluszt rá, akkor kap a végére egy ütést. Aha. Nice. Okay. So you get a big hit at the end. Aha. Also, you can stop this at any time. So you're seeing him do the full channel, but if it's like, oh, I want to, you know, és meg is lehet szakítani közben, szóval elkezdett ott forogni, és hogyha valami történik és ki akarsz jönni belőle, akkor abba hagyod. Akkor abba hagyod, és akkor ennyi. Ott ki tudsz belőle jönni. Az jó. Into a maim, yep, let's do it. Aha, és akkor itt látod forgott, és közben megszakította, és benyomott egy mémet. That feels good, let's see. Úgyhogy ez jó. That's so cool. Jól bírja ez a tank karakter. Egyébként. Cool. Whirlwind feels good. Okay, Cataclysm, ez mit csinál? Cataclysm is another one that we saw a while ago. What's changed with Cataclysm? Heavy damage. Yeah, a lot has changed with this one. It used to be like ez is AoE. Séken tesz egy nagy, előrehatóan AoE. Your big frontal AoE damage. So this is like the other end of the spectrum, like stronger than MAME. It's just a big. Oké, szóval ez is debuffot tesz rájuk, és nagyot sebez előre több ellenfélre. Az összes skillje majdnem AoE, ez nagyon durva. Even though we haven't seen a lot of augment work being done, a lot of this tech is foundational in applying these types of spec options, which augments essentially are as well, but they can more radically change fundamentally what the ability is. So that whirlwind, you know, adding an additional component to the ability, which is that climactic whirlwind essentially, could be considered functionally as an augment, an additional effect applied to the ability. Aha, az, hogy így ugye kirak plusz effekteket hozzá, az gyakorlatilag úgy tekinthető, mint hogyha augmentálná azt a skillt. Kb. Gondolom úgy, mint hogyha a másodlagos klassz tenné ezt. Mert ugye azok is csak augmentálni fogják, nem adnak új skilleket. Még egyszer. Aha, hát elég nagy területre hat mondjuk. Meg nagyot is sebez. Nehogyha nem bírnálja jól a tank. Ez a mana használás warrior eléggé furcsa elképzelés. Valami piszkás. Hát... Nice. I like that, obviously the granularity in that. Yeah, it gives you a little more szerintem az csak egy név. Just locked in place because it is a full rooted ability. You cannot move during this. Szerintem az csak egy név, valószínűleg nem akartak még egy külön ilyen alap erőforrást. És hát ugye ott van az a combat momentum, az gyakorlatilag tekinthető annak majdnem, hogy egy saját klassz erőforrás, csak ugye az nem skillek elnyomásához van, mert nem alap skillek elnyomásához, hanem extra erős valamikhez. Hát igazából nem tudom.
Ezt lehetne stamina mondjuk nyilván, de ott kellene külön stamina poti is. Meg hasonlók, nem elég, hogy csak van a mindenhez. Mi volt ez a skill? Úgyhogy meglátjuk, hogy működik ez. Ez így érdekes. Can we talk about the fact that he should have like literally 0 blood pressure remaining after rupturing that much blood? Oh my God. Rupture, We can build in that mechanic. Ja, bleedet tesz fel? But also you'll notice at the end of it, he takes a big hit of damage. Eléggé. And the idea is that És a végén kap egy nagy damage-et. scale with how much wound they have on them. So this will have kind of Megint nem maradt rajta azon a skill leírása. Szóval raksz rád bleedet, és a végén meg kap egy nagy ütést attól függően mekkorát, hogy mennyi sebzés van rajta. Na, köszönöm. Physical damage, debuff, igen. Amíg aktív a debuff, addig 5 sebzést, 5 sebet kap stackenként, másodpercenként, és 5 másodperc után kap egy nagy sebzést. Plusz minden stack után további sebzést. Aha, az jó. Úristen, hát elég egy nagy gyilkológép lesz a warrior, úgy látom. Vagy a warrior is. So it's one of those things where if a fighter is like on your target that you're trying to keep alive, you want to peel a fighter off that target because the longer they get that uptime, the harder it's going to become to heal them up. That's cool. That's awesome. Ja, hogyha valaki, tehát healer vagy, és olyas valakit akarsz healelni, aki rajta van egy ilyen warrior debuff, vagy fighter debuff, azt így folyamatosan healelni kell, mert a végén minél tovább van rajta a bleed, annál nagyobb sebzést kap a végén, szóval... Ja, hát ez így izgalmas. Ennek is van valami továbbfejlesztése? Vagy nincs? Nincs. Mondjuk így is elég durva. Majd fogyasztni meg számolni kell. Hát, ja. Valami biztos lesz ellene. Vagy vedelni a potikat. Poti. Meglátod magadon ezt a bleedet, aztán vedeled a potikat sorba. Brutality. Fegyverkombó finishere. Ez is ad ilyen sebzés stacket. És minden 10 után még egy sebzés. És ez csökkenti a healt, amit bekap a target. Brutality, greater brutality, ezt is lehet fejleszteni, de durva. Oh wow, okay, so this gives overpower and brutal cleave wound application. Ja, az overpower és a brutal cleave is ad ilyen sebzést. Tehát ráteszed a Rupture-t, ami sebzést ad, be van rakva az overpower, megpofozod egy cleave-vel, az is tesz rá, brutality-val, az is tesz rá, aztán vége is. Nagyjából. Heal-el legyen a talpán, aki azt kihíleli szerintem. Yeah, sure. So crippling blow. This one's pretty simple. This is a standard single target snare. So a pretty common combo you'd use is like blitz into a crippling blow if you're like getting on top of a target that's trying to kite you. Ja, lelassítja. És nem látom, mi volt a neve. Tehát ez mondjuk ilyen IS-ra vagy Rangerre rá támadsz, akkor ezzel kap egyet, és akkor nem tud elfutni olyan gyorsan. Ja. Fröccsög a vére, szerencsétlen. Nem tudom, mi volt ennek a neve, azt nem láttam. That's cool. Vagy még egy sebzés visszaverő skill esetén magát öli meg a fighter. Hát, gondolod, hogy lesznek sebzés visszaverő skillek? Nem tudom. Érdekes lenne, hogyha lenne. Az biztos. Crippling blow a neve. Ez nem AOE. Úgyhogy ez egyre hat és lelassítja egy ideig. Nyilván. Nem hard CC, csak ilyen lassítós. Nyilván ez is sokat számít adott esetben. Very cool. Alright, crippling blow, and then we have lethal blow. Ez meg a lethal blow. Ez is egy targetes. Egy nagy ütés.
So this is really like you're trying to do as much damage with your other abilities as possible, and then when you get them like within that kill threshold, you're just gonna ez ilyen finisher. hope for a crit maybe. Hogyha már jó leütötted meg rajta van, akkor elnyomod ezt, aztán remélhetőleg ki is nyírod. Egy ütéssel. Ez egy finisher. Ja, szegény meghalt. This does have a couple spec options as well. One you kind of went over. If you kill them with that, and you have the spec that splits, you could immediately blitz again, even if it was off fával meg a főnixszel. Jól néz ki. Valami reflect damage mindig van. Meglátjuk. Emlékszel ilyenre? De nem láttam, de aztán lehet, hogy valami izé leszem. Vagy valami, mit tudom én, augment vagy valami. A lot of the time, you know, I've played games where, you know, executes hit really hard, but you waste a lot of the damage. Vagy páncélstat, vagy nem tudom. Vagy, de hogy stat effekt, hogy hasonló. Az is lehet. So it turns any overkill damage into like health and mana return to you. That's awesome. And you know what I love about that? Ha ezt berakod, akkor ennek a halálos ütésnek, egy finishernek az 50%-a, nem, az overkillnek, tehát ami megmarad addig abból, ami túlütés a halála után az ellenfélnek, az visszakapott HP-nak és manának. Az jó. Hasznos. Hasznos. Love it. That's super cool. I like that interaction. Okay, let's go up here. We got blood fusion. Blood fusion, ez mit csinál? Yeah, so kind of like that lethal blow spec we were using. This is another way for the fighter to. A damage 50%-át HP-nak és 50%-át manának kapod vissza. Aha, az jó. Az jó, jó. Ilyen erőforrás kezelő skill. This is like one way the fighter can stay in the fight. And if you pop this, it's a big cooldown. Elég nagy CD-je van. 6 seconds, any damage you do will have a percent returned as health and mana. De 6 másodpercig, az is sok mondjuk. 6 másodpercig minden ütésed 100%-ban visszatölti a HP-t, mármint a sebzés mértékig, és 50%-át a sebzésnek a manát. Hasznos, hasznos. Hasznos tud. Ja, mindjárt meglátja, hogy mennyit kap vissza. Aha. Aha. Az utolsó az már túl volt az időn. The value of this is super variable based on when you use it. So if you pop it in the right moment, you've got a lot of targets around you. You're like popping your AoEs. Like this is gonna get a ton more value. Ez ha jól időzíted, akkor mondjuk elnyomod az AoE-kat pont amikor ez fent van, és akkor ugye egy csomó targetről egy csomó sebzést visszakap. Tehát egy csomó HP-t kapsz, meg egy csomó manát. Hát ez ilyen jól időzíthető dolog elvileg. Start your cataclysm and then pop that right before it lands. That's cool. That is super cool. No. Oh yeah, I see that. Okay, very nice. And I like the kipróbálta azzal a nagy AoE-val. That looks great. It's got more of that blood theme. Yes. Elég ilyen véres klassz ez a fighter. Animációk terén is, vagy effektek terén. Megint meghalt szerencsétlen. Ó, mennyi loot-od néz. I think that was on your corpse. I'm sorry, Brian. Do that right in front of you. It's just respectful. Okay, cool. Let's skip Exert for now. Let's go to Lunging Assault. Ez mit csinál? Na ez már combat movementes vagy momentumos cucc. Nem látom. This spender is more for mobility. It's a smaller spender, but whenever you use this, you will dash forward a short distance and do an attack. Előreugrasz és támadsz a végén. Ez ilyen rövid CD-s, csak arra, hogy használd azt a combat momentum erőforrás. I see. Now, obviously, utilizing the resource with Lunging Assault, because you're dealing instances of damage to enemies that you impact, you have an opportunity, if executed well situationally, that you can you can actually probably have a net gain with this if there's a huge amount of enemies, like a train or something, right?
Yeah, it would probably take a hogyha lot sok of use ellenfél van, actually akkor get ez a elég hasznos profit, tud lenni. but you can at least mitigate the cost through that spec choice of if you're Hát akkor hitting vissza is enemies, kapod. you can get resource back, and therefore you're getting to do this more, and you're also not losing the Szóval value használd of your ezt, akkor resource, visszakapsz, because then you get sok the ellenfélre passive használod, forms, visszakapsz which again, sok we'll ilyen get to soon. mert generálod ezt a momentumot, megint használhatod, stb. And now I don't need a target for this. I can just kind of. Ja, ehhez nem kell target, ez csak így csúgy, megy magától. Aha. Right. That's cool. Oh, okay. Jó. So it's kind of not too far a distance there. Ja, nem nagyot ugrasz, mint mondjuk nem akkorát, mint a Chargers-nál, de a Blitznél, ez 30 méter, ez meg csak ilyen rövidke, de a végén itt is ütsz egyet. Whereas you have other tools for going longer distances. You have Blitz, you have the next one that's about to come up from here. Aztán van még egy, Leave Strike-nál itt ugrasz egyet. Mobility skills. Ez nagy. Jobb, jó van. Nézzük, hát, igen. Leap strike. 30 méter, ez akkora, mint a Charge. Yeah, so this is És... the Oh, most oké, leteszed, hogy hova ugrasz. yeah, it's very far and it doesn't require a target unlike Blitz. És ennek se kell And you're also targetnek gonna lenni, a Blitznél kell egy basically target, deal ennél damage nem and kell. area around it, so it's just a És more leérkezel és powerful, AOE-t but less frequently sebzel usable, gap magad closer körül. slash opener if you even Wow. decide to use it as an opener. De ez nyitó képességnek is... Ó, azt rohad. Oh my god! Jól nézett ki. I am the juggernaut! Oké. Ez mondjuk menő. Oh, that was so cool. I love Ez that. menő. Yeah, that's a fun one to use. It's Holy smokes. Megjött a meteor. definitely more AoE focused. And again, Csomó, guys, I'm using rengeteg zero AOS cooldowns ki van a right now just so I can fighternek. demonstrate the abilities. Nagyon Well, I know durva. you're all thinking like, what? This character's just gonna fly around the battlefield. Piu. That's not what's happening. Literal rocket. I know. Most így elképzeltem, hogy a fighterek röpködnek ezzel, rangerek röpködnek azzal az átforduló skill. Get up on Neki one of rocket. these ledges we were trying earlier. Yeah. You don't even need a target to use it. Let me just check. Are there any spec options here? Not currently, but there will be. Oda is, ja, igen, át is tudom. Most ez kíváncsi vagyok, hogy ez használható, nyilván ez használható akkor ilyenekre is. Hoppá, nem ért el, az már túl messze volt. Hogy mit tudom én, ilyen jumping puzzle-öknél tudod, hogy átvisz meg hasonló. I'm covering gaps rather than actually like trying to go up different verticalities. But sometimes sikerült. it works. Oh, we did it. Sikerült. Ugye azt hiszem a GV2-ben a Meshpernek van egy ilyen teleport cucca, amit azt ki lehetett használni ilyen jumping puzzle-öknél, hogy átteleportálta a csapatot ide meg oda. Nem kellett így megoldani a dolgokat, de ez is jó lehet arra. Ugyebár... Meg az a leap is egyébként, az előbbi az a charge, mert ugye ott is csinált olyat, hogy így ráugrott a targetére, és akkor így felhúzta a csapattárs. Az nem is tudom, melyik játékban, hogy ez az GV2. Úgyhogy itt azért lehetnek exploitok, de gondolom majd erre. Nem tudom, mennyire hagyják ezt, de majd meglátjuk. To be built up and maintained because of the bonuses that these forms provide. So if we want to just look at one of the first ones here, we can go into a little more detail on how those work. I'm actually gonna make it a little bit. Whoops. My bad. I wanted to change the time of day nem látjuk. slightly. Ja, megváltoztatja az időt. Éjszakát csinál. Apologies. Okay. Which one am I switching to? Anyone you want. Form of ferocity. Go to, you know, I am playing Because a ren'kai, extensive. so ferocity sounds good. Yes. All right. So now you'll notice in the top left here, he is in this form. Stance, oké. So as long as you Azt mondja, plusz 12 attack speed per 10 combat momentum. Aha. Gyorsabban támad. Hogyha 10 momentumonként gyorsabban támad 12%-ot. Aztán van neki több stance. Ez a gyorsabb támadás. Ugye volt ilyen a Rangernél is, voltak ilyen stance-ek, amik buffot adtak. So I see right now I'm at 86.9. Yep. Ja. Let's generate some momentum. Csinálj kis mondat, és megnézze, hogy mennyi, hogyha bekapcsolja. Your
weapon combos are pretty good for generating momentum as well, especially your finishers. There you go. Okay, 86.9 has gone to 99.2. Yep. Up and it's dropping. A 86-ból lesz 90, ja hát 12%-ot tett fel, kb. Az úgy áll. That's really what the fighter's Az all úgy about, is like állt. ramping up, being in that combat momentum, hence the name. And when the fights... Wow, it feels like that the attack speed is even increasing. Van egy gyorsító stance, meg gondolom lesz egy healing stance, meg egy védő stance talán, így tipre. Mondom, a zöld az a healelős lesz talán, a kék az meg az, hogy jobban bírja az ütéseket, de hogy mindjárt kiderül. Hogyha váltogatja a stance-eket, akkor azonnal elveszti ugye a sebességet, de megkapja azonnal a másikat. Amire átváltott. Hol lehet váltogatni. Elvileg. Ezek alapján legalább. So if you want to shift V into maybe a form of celerity here. Formos szelet, na mondd, hogy az micsoda? There you go. Now we'll run around. Ez mit You might have to csinál? blitz him again. You probably need to get some mana and then build it up a little more. But Oh my bad. We get mana. this one Gyere, increases your nyitja. movement speed. So this Oh no! lets you just move Ez nem a around the battlefield sebesség, a lot a more, támadási sebességet növeli, hanem a mozgási sebességet. Gyorsabban mozog a karakter. You know, close the gap a little bit, and Aha, aha. gap closers are on cooldown or whatever. This is a good way of traversing the field a bit faster. Jó. Yeah. Wow, this is. Ez egy gyorsabban fut a karaktered. That's a significant speed boost. Hát eléggé sokkal gyorsabban futja. Ezt így be lehet rakni alapnak, és akkor gyorsabban haladsz. More of a defensive option. Ja, a harmadik a védő, akkor azt eltaláltam. More situational, but it is a disable resistance form. This is form of fluidity, and while you're in it, you are much more difficult to be CC'd. Hogyha a kék az aktív, kék stance, akkor ott nehezebben CC-znek, vagy stunolnak, vagy bármi. Bármi, ami CC, az nehezebben megy rád. Az jó, hasznos. Van esély, hogy rád megy, de kisebb. Kisebb, mint alapból. Oké, tehát a három stance az egyik, a gyorsabban mozog a karakter, másik gyorsabban támad a karakter, a harmadik meg az, hogy nehezebben mennek rá a CC. Yep, and again, all the numbers are kind of in tune or being tuned. És ugye itt is majd az értékeket változtatják meg, majd belőlük, hogy melyik a jó. Impactful just to validate that they are, you know, cool things, and then we start to balance to tone that back down. Very cool. All right. All right. Last but most certainly not least is an ability called God mode. I mean, God mode. What's it called? I'm sorry. Exert. This is exert. Yes, it's my earlier. I know your segue. Actually, it's a great segue. Yep. So speaking of balance and what will be happening, obviously with Alpha 2 and even before Alpha 2, we'll be balancing some of this stuff. So just keep that in mind. However, segue here into God mode, aka exert. We have what? So if we go over here to in the skill tree to the left, exert. Exert, ez valami gyorsan elhasználja a combat momentumot, 20%-kal növeli az attackot és a movement speedet, és immunity-t ad a hátráltató effektekre. Legalább 20 combat momentumnak kell lennie. Aha, tehát ez elhasználja az összes combat momentumot, de 20%-kal gyorsabban mozogsz, gyorsabban támadsz, és nehezebb immun vagy hát gyakorlatilag a CC-re. Ez nagyon durva. We've got 20% increased attack and God mode. movement speed and immunity to disabling. Tehát ez összevegyíti a három stance-et gyakorlatilag. So if you can kind of draw the connection, this is like you're taking the three forms, which are CC resistance, movement speed, and attack speed, and getting just all three of them in a huge burst for a small window of time. Nyilván ez nem tart sokáig, mert ugye elhasználódik a mana vagy a combat momentumot, de így nagyjából 5 másodperc, hogyha teljesen fel van töltve. Hát mondjuk az alatt sok mindent lehet csinálni. 5 másodperc alatt.
second. És 20%-kal right? minden megnő, plusz Yep. CC immunis, vagy nem Again, nehezebben numbers are CC-znek, super hanem tuned. immunis vagy a We'll CC-re. be tuning these numbers, but Menő. we're just kind of putting them in a place where we can playtest them, and as we get more effective with these, it's like, okay, now we're seeing the ceiling of how powerful these things are. És We're gonna bring még, it back a little bit. Let's talk about ó, spec options. ez, hogyha ezt berakod, ami most van, akkor ezzel még ráadásul az összes képesség CD-jét 1%-kal csökkenti, attól függően, hogy mennyi combat momentumonként. Aha, tehát hogyha az összes, ha tele van a csík és úgy használod el, akkor akár az összes CD-t lenullázhatod. Ez meg... So this, okay, I like this. This is a nice comment. So, you get increased combat momentum with movement, attack speed, and the immunity to disabling effects, and it becomes a CC break on activation if you're under the effects of CC. Oké. Tehát, hogyha CC-zel vagy, és elnyomod azt a speccet, mert az be van rakva, akkor nem csak, hogy elhasználod, ugye, mert ráteszed ezeket a buffokat, hanem ki is jössz a CC-ből azonnal. A másik az megcsökkenti az összes CD-t, és ha a fullon elnyomod, akkor lenullázta az összes CD-t. Az összes skillnél. És akkor megint elmondja, hogy ezt majd ugye dolgoznak rajta, hogy van kibalanszolva. Meg hasonló. De egyébként tényleg jó skill. I am a fighter, hear me roar, glory be. Have you used it? No, I haven't. Gotta show it. Yeah, let's do this. Megmutatja. Let's do this. So, I guess in order to properly do this, I should actually set my cooldowns back. Ja, hogy I do. I have it fully visszaállítja a CD-ket, hogy bemutató hatékony legyen. On your bar. And grab it real quick. És kell húzni a momentumot. We'll have Keenan condemn you, and then you'll just like break out of it. Ja, hogy a másik az CC-z, és akkor kitör majd belőle, hogyha használja. Csak ezt ugye fel kell tölteni a momentumot. Oh, and you know I gotta get off this form of fluidity. Let's go to... Do ferocity. Yeah, let's do ferocity. You could probably blitz him for a head start on momentum into an overpower. Keep an eye on your mana. Let me know when you're ready to be stunned. Okay. Használtam még skillt. Nem, és akkor esetleg még CD is lenne rajtuk, hogy gyorsabban felenne a momentum, de nem Before vagy. you stun me, let me start doing some abilities. I am feeling that wound. Hát ezt úgy... mindegy. Jó lesz így is. Just don't kill him. I'm not. Jó. Alright, now you can stun me. És most tánolja a másik. Stun him up. Igen, és most elnyomja, és kitör a stánból, és visszaállítja az összes. Oh, I thought I did. Nem rakta be? Let's try it again. Vagy bugos. Még egyszer. Let's check the tree. If Yeah, let me double check. there might be an issue there. Lehet, hogy nem rakta be? Nem. De, berakta. That's weird. That used to work. Lehet, hogy bugos. Let's try one more Még egy time. próba? I'll click on it this time. In case there was some finger shenanigans happening. Alright, I'm ready. Jó, jön a CC-re. Oké, és most? Yeah, I had an expression failure. Sad. Nem jó. Alright, well, let's use it without Bugos. that used to work. My bad. Bugos, Guys, bugos. welcome to bugs. That's okay. Okay. Üdv a bugok. Let's show, Bugokkal, now vagy it's bugokhoz. balanced. See, the game wouldn't even allow that level of imbalance. No, I'm just kidding. Tessék, nem is engedi a játék, Okay, hogy ennyire please generate kiegyensúlyozatlan this legyen a karakter. Nem, hát bugos. Some, Megpróbálj még egyszer. Okay, I'm gonna give myself some mana. And now let's use Shift 2. Aha. Oh, that's cool. I love that effect. That effect looks great. Let me show the effect one more time while I'm not kind of moving around and doing stuff.
Okay. And let me set my cooldowns real quick one more time. And is there... Can I give myself max momentum? No. There's a debug ability for it, but I would just say blitz into overpower, and then weapon combo is the best way to do it. That's main. Hit your A button. There we go. Én felhúzza azt a momentumot maxra. Alright. Alright, hold still. I just keep this going all the time. I got no cooldowns. Yeah. Ja, mert nincsen kikapcsolta a CD-ket. That is so good. Oh, it's so good. Very cool. All right, well, that is a very, let me just say, I'm sorry, let me speak on behalf of what I assume is our audience saying, holy shit. That Jó, is hát a ez cool eléggé class. darálógép lesz, úgy The érzem. archetype feels great. The movement, the fluidity is there. It feels really good just to play with these skills. Well done, guys. Well done for Alpha 2. This is feeling nice as a fighter and as melee. Elég mozgékony Obviously, fighter that lesz. mobility is going to be king when it comes Mondjuk to a traversing range the is elég battlefield. mozgékony, szóval And being that kell is juggernaut hozzá, gondolom class én, hogy el fantasy akarja, hogyha el akarja kapni. I think is really captured well here. What do you guys say we take a look at Oakenbane and kind of work through that area and Jó, show ezek people voltak off a a little bit of skillek. the world of Vera? Yep, let's put the Elmennek kids to the test. harcolni? Yeah, Did you let's- want to talk about the weapon first? Oh or? my god. Ja, a you're fegyver. right. Thank you. Yes. Fegyverről Okay, beszél. you guys obviously see here we have got a pretty beefy looking sword Hát, that I have igen. equipped, and Brian and the combat team have been working a lot on skill progression trees for weapons. You saw a hint Ugye a of that fegyvereknek is van in its skillfájuk. very bare bones form Jelenleg with mi the nagyon Ranger ilyen- update, but there's been a Nagyon lot of ilyen, work a Rangerrel towards nagyon that ilyen weapon tree. Let's talk a little bit alapállapot about it. volt, és ugye most pedig... So ú, we've been revamping the weapon Okay. tree entirely. So Teljesen the first átalakították. point of progression here is we wanted to give people a choice in Választási how lehetőséget long akarnak their adni, weapon hogy combo actually is. milyen So sokáig you've got tart the a base weapon combo that you fegyverkombó. start with on the greatsword, which is 3 attacks, and you can extend that out into 4 attacks if you want. És fel is lehet venni In 3 addition to that, both támadás the helyett third hit 4-re. and the fourth hit can have proc finisher attacks, and those proc finisher attacks can trigger additional effects on you, such Lehet benne as finisher, és an még additional plusz heal effekteket effect, is a boost lehet of rárakni, momentary attack például speed. healt vagy bármi. And I'm looking Egyébként here, éppen I'm van. looking here, Brian. So when I go over to the left-hand side, and it has me to kind of an option, right? I'm unlocking this node and selecting down one of these four Ezekből, choices. And tehát for egyet those kell of you választani, who több are lehetőségből lehet watching and perhaps választani. don't recall the use case here of these weapon skill trees. These are separate progression trees that you unlock and advance within as you are using and adventuring with a particular weapon type, right, Brian? Correct. And yeah, they'll advance faster than your archetype tree, so you'll be able to level up a couple weapons as you're going along. Yeah. And Egy több that's fegyvert is awesome. fel tudunk majd Actually, húzni, nem I'm csak and, egyet. being and that stuck. section that you're looking at now is probably the most work in progress part. I still need to Ez valószínűleg a revamp this passive section. leginkább It's pretty fejlesztés weak alatt álló But, része a yeah, dolognak. this version Ugye ezt, 0, you nem can choose between different annyira régen modifications that best dolgozták fit át your teljesen. class. You can choose between a little bit of deflection bonus, which is avoidance. Különböző some, bónuszok közül I lehet think, majd crit választani, hogyha damage, ezt így accuracy. So each node you're kind of choosing a different. Oh, I berakod. see. Very cool. Yeah, that's awesome. Yeah, right now they're all the same. I'm gonna mix up that a little bit and make it more interesting. Jelenleg mindegyik with egyforma, some de different majd capstone ezeket passes and megváltoztatjuk, such. és akkor mások lesznek, vagy érdekesebb But legyen. yeah, this side's way more interesting, way more fleshed out. So what you just clicked on there is the first proc that you'll get access to. Aha, And 3 you skill have közül a choice választhatsz. between 3 of these things. Yes, The ma'am. first is Swordmaster Swiftness. This is a temporary boost of attack speed. So if you get this proc, and Ez then egy you can booster. instantly use another ability or continue in your combo if you want, Sebesség and it'll booster. trigger that next ability all the quicker. And to talk a little bit about, obviously reiterating again, kind of, these proc effects. These essentially are the incentive loops for why
weapon combo attacks, which are basic weapon attacks, are the fillers between rotational effects because you are getting, you know, as you unlock progression within these trees, ezek segítenek abban, hogy ugye a két skill használat között a fegyver használata az ilyen időkitöltő. Right. I should speak on that a little bit more in like a general concept. So we want to encourage weaving between abilities and weapon combo attacks, and we're going to do that in a few different ways that you'll be seeing in the stream. The first way is archetype weapon combo interactions. You've already seen some of that where the finishers give you a burst of momentum, and overpower and brutal cleave get reduced or reset cooldowns on combo end as well. The second type of interaction is weapon combo to ability proc synergies, such as direct damage on the next ability hit after a combo finisher, a fegyver skillek, vagy a fegyver használat az hathat a skillekre, a class skillekre. Ilyen szinergia is lehet a skillek meg a fegyver, hát több skillek között. That is awesome. Igazából. So let's see, which one should I go for here? I'd go with the swiftness for the fighter. Alright, let's do it. Effect duration, huh? Yeah, that's actually really strong because it's a very short burst of attack Ugye speed, több effekt van rajta, egy lehetőség, proc mert ugye minden klassz használhat elő minden fegyvert, szóval nem biztos, hogy amit fighternek beraksz, azt raknád be mondjuk varázslónak is például. Alright. And now I've already gone and unlocked this path here of the extended finishers. Yeah, you could probably take some points out of the extra damage nodes and then put them into an extra damage. Well, it's only because you're getting even more damage through the procs potentially. Okay. It's all more math and less math, right? That's true. That is true. And another thing here is it all depends on your build. All depends on your build, and you'll see that more in this next choice here, which is a lot more interesting. So that first one was like a kind of introduction to the proc system. It's kind of a more just additive extra thing. This is kind of forcing not forcing the weaving, but encouraging the weaving a little bit harder. So first we got second strike. So your next ability use after a weapon combo finisher has an additional damage proc that occurs. And then a good choice for DPS is the one right below that, which is perfect timing. So the next ability you cast will have reduced cooldown. So it's kind of like, do you care about that reduced cooldown for your rotation, or do you not? And you just take the additional damage. And the third option there, unfortunately it's not working yet. This is expanding upon that status effect interaction stuff. That's what we're working on imminently, getting that built into the weapons, but whenever this is working, it'll apply burning to your target and have additional interactions for the mage. That's cool. That's awesome. And now, you guys are starting to see, obviously, a lot of these progression trees getting implemented now, and you're not just, this is not just obviously for the greatsword, but you have done this in parity with the other existing weapon classes for part of A2's entrance criteria, correct? Yeah, that's one of the really cool things about our game is the amount of weapon choice that's going to be present. Rengeteg fegyver közül lehet majd választani. Will be hopefully viable for almost every archetype. Minden, majdnem minden fegyver jó, majdnem minden classhoz. There obviously be certain things that are better for other things, like a two-hander is going to do a lot of damage, for instance. But bizonyos fegyverek jobbak bizonyos céloknak, nyilván, de but still, if you want to break that mold a little bit, you'll have options available. Just to expand on that a little bit too, it's like not even just archetype and weapon synergy, but also it's like you're building based on your expected or intended comp that you're always going to be, or often going to be running. It's like, let's say your friend rolls a mage and it's like, ahogy látom, így is rengeteg pontot el lehet majd használni, so I know they are a fire mage and that's where your burning blade example skillbook comes in. Like, there's going to be more stuff like that so that you're just kind of playing off each other. That segues really good into the next proc that we have here. So this is your abilities setting up your next weapon combo. So we've got three options here. The first is Keen Edge. So whenever this procs, your next weapon combo will have a 100% chance to crit. Oh, ez 100% crit a következő támadásra. If you have a bard in your party, you might not
want this one, but it causes your next ability finisher to Következő restore finisher some mana to yourself. 35% manát tölt vissza. And then the third one is, and we're not sure about where this is going to end up. It might get moved over to the tank tree or the mace tree, but it procs a bit of temp health on the next weapon finisher. It's pretty sweet tank option. Finisher. Azt tagnak jó. Yeah, that's a solid choice. All attack speed crit. Yup. Yeah, I feel like I wanna DPS beast. Igen, elég furák a kasztok, és még érdekelnek ezek a semmit nem tudom. Hát majd miért furák, mert miben fura? Például... Mit tesz a fura alatt? Rengeteg pontot el lehet itt lőni ezen a skill file, és csak egy fegyver, Jézus. And now we're seeing in fruition to, part of the systems that we are going to be debuting as part of Alpha 2, you guys are going to be able to get your hands on this and kind of give us that active feedback. How does this level of depth and complexity grant you, the player, more granular control and choice over how your role that you're playing fits into Úgyhogy elég sok the greater lehetőségünk lesz beállítani azt, hogy pontosan milyen karaktert szeretnénk. And your itemization selections, right? Milyen fegyverekkel, meg mit szeretnénk használni, meg milyen skilleket, meg hogyan. Players want to exist. És akkor még ehhez jön a másodlagos klassz. Because it gives them the augmentációja is majd. To really define the way they're approaching the difficulty challenge that is the game. Mindenki and that is combat csinálhatja in azt a karaktert, ami that's super cool, and especially like this breadth of options, right? Even the horizontal choices here. Like that creates a very interesting playground of rock, paper, scissors effects between the multitude of archetype skill progression and weapon type skill progression that you're going to experience even in a PvP setting. And it also is just more levers that we get to pull on the encounter design section as well for PvE. Very cool. Well done, guys. This X üti Y-t üti Y-t Z, Z üti X-et. Szóval itt nem lesz az, hogy valami mindent üt, valami semmit, hanem ilyen körbeütés. Majd ha egyszer meg lesz az összes kaszt is balszolgatnak. Hát ez lesz az Alpha 2, igen. The last thing I want to highlight is the work that we've done on the animation side with the weapon combos. So if you actually do your weapon combo in place here, we can see it. We can see whenever you get, so you got a stab hit there. Whenever you get stab hits on the third and the fourth hit, those are actually procs. So if you connect with the second hit of that proc hit, you'll receive the additional effects. But you actually have to connect with a monster or player to receive the effect. And I think the proc rate is at a static 25% right now. We're looking at other ways to scale that, like maybe it scales with stat, or maybe it scales with additional nodes, but right now it's... Még nincs pontosan meghatározva, hogy mivel lesz kapcsolatban, melyik skill, meg mivel, mi alapján növekedik, scale-lődik, ez jó szó, de... Nem úgy néz ki, hogy haladnának. Nem úgy néz ki, hogy haladnának. Látod, emlékszel a múltkori, jó múltkori Warrior streamre? Nem emlékszel, nézd meg. Fent van. Hát még köze nincs hozzá. Yeah, the momentum and the bonus attack speed on the greatsword stacking together smoked me. That was good. Milyen nagy stream, ez Fighter update, ennyi. Fighter meg ren'kai update. Nem tudom, mit ért ez nagy stream alatt. Oh no. It should be fine as long as we're in a party. Speaking of which, we should form the party. Yes. Well, yeah, let's get this going. Szegény goblin, vagy mi volt? Are you guys disbanded? Yep. Yeah, we are. Yeah, another thing we can talk about when we're moving is we did revamp the animation a little bit. We made it work with the weight of the greatsword a little bit more, so you'll see like more precise pose holding. Egyébként ez ugyanaz a kard akar lenni, szerintem, mint ami volt az első fighteres bemutatóban, csak így most itt már máshogy néz ki. Ez is egy greatsword, mint ami az volt, csak ott azért most nem néz ki. Ne szólít, és 50 hóba újra dolgozod. Nem. Nem. A fighter az másfél éve volt majdnem.
Az volt az első klassz, amit mutattak. Ha jól emlékszem. We have that in and running. I want to see if I can destroy these two tents here real quick. Csak hogy messze nem volt ennyi skillje, attól ami 2 vagy 3 vagy 4 skillt mutattak max. De szétrombolhatók a tárgyak, bizonyos tárgyak. Égyetek a goblinok. Széttöri a goblin sátrakat. Vagy kunyhókat, vagy miket. Ó, van egy sisakja. Arra gondolkozom, hogy ez szerintem az egyik ilyen skines, kincsomagos páncél. Talán... Menő. Robotzsaru. Sisak. Love it. Oh, we need to talk to the scout first, don't we? Yeah, we should grab a Csinál lootot, többé harcolnak, ő meg lootol. Okay, so you guys remember at the end of our commissions live stream last month, this was Oakenbane Keep. I just kind of came up to the entrance here. I didn't want to go inside because this story arc. See if I have actually information on the story arc. Here we go. Ez az a sztoriák, aminek az elejére eljutottak az egyik múltkori streamben. Which is an inhuman threat in the Riverlands. And so it talks about a little bit the settlers of Vera have known of a constant struggle with the goblins that overran the ancestral Chaos lands. And while we know nothing about their capabilities, it is important that we now find them throwing themselves at Lionhold's paltry defenses. Lionhold being one of the introductory locations right near the portal area in the Riverlands. Most nézzük a questet, ami itt lesz, amivel indul ez a sztoriát. Avonmore needs help assessing the scope of that threat. Ami fenyegetéssel, és ki kell deríteni, hogy mi az. Hú, annyi vannak. Ja, ez egy sidequest. Egy scout adja. Let's talk with Jorn. What does he have here? Once a great place of our ancestors now is overrun. Elvonták az őseink otthonát. Alright, he's been charged with observing. Ezek a goblinok. I would be happy to take some of your dispensation as pay. És ott van, meg kell ölni a 20 goblint, meg kell ölni. És akkor kapsz mindenféle cuccot. Alright, accept that. Okay, we got the ancestral revenge. Let's do this. What we got going on over here? Some glint. Megint többiek harcolnak, ő meg lootol. Oh, that guy. Oh, yeah. He's just kind of flipping around over there. Ooh, this is feeling moody. It's feeling moody. Én közelről nem támadják meg őket. Elég érdekes. Az agrójuk eléggé le van véve, úgy érzem. Alright, not too bad. So now, of your guys' experiences in MMOs, how many of you actually mained as a fighter? Me. I think I'm the only one Kinek here. volt a main karaktere? I know everyone's here has played fighter, but I love playing fighters. Like they're kind of my first choice. You know, I'm gonna. Oh, hold on. I see that there is a Watch out, spirit nearby. Oh my god. I already bought my blizzard too. Most kellene sok AOE, nem? We got drags here, nice. Oh yeah, this is a named mob. It's a named mob. We'll have to be sure to loot him after we kill him. Yeah, Steven needs to loot him, not anyone else. Why are you guys saying that? Yeah, it's almost like something happened. Yeah, we don't have any like ninja looters in this group for sure. Now some of you guys are seeing that the effects of that big explosion. That is still effects that are being authored right now, but that is specifically az effekteken is állítgatnak nyilván. That is specifically a status progression, is that right? Meg az effekteket majd be is lehet állítani a személyre szabottan a beállításoknál, hogy lehúzod a csili-villit róla, vagy nem annyira. Hopp, az összedben. What we got here?
are toy soldier legs. Legs of an ancient toy soldier that survived well past when it ought to have, thanks to ancient magics within. Can be reassembled with other pieces. Okay, cool. Pörög a combat text. So sorry, I was talking about the conflagrate. De szétesett a kép megint. A Twitch imádom. Szétcseszi a grafikát. Elements of projectiles, like here's a fireball, and then after that you'll ilyen messziről is hat ez a charger skill. As we showed in the previous page live stream, that is elemental empowerment and how it works. Nem ez ki rossz az a páncél szerint egyébként, szerintem mondjuk neked nincs meg. Now on the finisher attack of every combo, nem hiszem, hogy behúztam. You get the element based on what your infused element is. And then you can use certain abilities to promote that from burning to like conflagrate in the case that you're seeing here. Oh my god. That was a lot. So you'll see me doing that here and there. I need to give myself some mana. Kékasok, itt nincs manája. Applying to all the classes. On the tank we recently moved, they used to generate courage and apply stagger on every hit. We moved that all to the combo end as well, which is really nice because that allows us to normalize these effects across multiple different weapon types and really make true our promise of weapon choice. Yeah, it's like we don't want to, you know, put too much emphasis on attack speed for proc rate, and you know there's other ways to do that. You can normalize chance and all that stuff, but we also just thought, like, from a gameplay perspective, it is really cool to like make you have to commit to that final hit. It just kind of makes it feel a little bit more like you're working towards something rather than just getting something on every attack. Yeah. The initial thought was that the additional flexibility was good with the tank playstyle, but having that additional thing to chase mid-rotation is turning out pretty well. Ott a több lehetőséget arra, hogy hogyan használjuk a class meg fegyver skilleket, és... we saw this guy before. Ez az a move, akit próbáltak megölni. Aki megette őket szerintem, nem? Ugye ez nem? Elszívja őket oda ahhoz a bosshoz talán. Add neked egy levelet. I've received a letter. Okay, let's take a look at what this letter does. Kapott egy levelet. The paper in this letter is inked on what feels so old that it could disintegrate. Against time and gentle handling, it holds together. That sounds like I should open this letter. Oh, no. Though the letter is ancient, the text in it is clearly legible. Papa. Oh no, wait, no. Papa. Mama says we won't be able to visit anymore. After we've through the portal... Oh shit, I messed that up. I know, I'm sorry. Okay, Papa. Mama says we won't be able to visit anymore after we leave through the portal. Didn't feel right to leave you alone, so I'm leaving you my bravest toy soldier. Oh, that was the toy soldier piece we found. Ehhez kell megtalálni a játékkatona darabokat, amiket az előbb talált egy lábat hozzá. I hate to tell you, kid, I don't think that toy soldier's gonna help. A Troy játékkatonájának a darabjai. No. His name is Troy. Oh, I love always Troy. We have respawns here. The word "og" is written in blood across the back of the paper 4 distinct times. Sounds interesting. Oh. It's going to give me some experience. Ja, és el kell vinni a szellemkatona sírjához a játékkatona darabokat. What history? Hát a lába van meg. Love the banners. Többiek meg csak harcolnak. Hát kiírtják az egész várat. Semmi vész. We've got I also love the ambience here of the like goblins. Ezeknek a goblinoknak elég kicsi az aggro range, csak úgy látom. Ezt csak észrevették. Ezt azért észrevették. We're mopping these goblins up. Oh yeah.
Azt mondja, feltöröljük velük a padlót. Hát a többiek igen, de azért te sokat nem tettél hozzá. Yeah, we have had many deaths in this area, but yeah, what kills you gets you stronger, right? Yep. I think that's how it goes. That wasn't close. Van egy olyan érzésem, hogy az a 40 perces videó, az 1 óra 40 perces videó. És hogy biztos. Ilyen hangja van a goblinoknak. Az Alpha 2-höz közeledve már a PI-osok benne voltak, ilyen teljesítménytesztet is csináltak már. A látványra is, meg a hálózatra is. Keep that in mind. There's going to be a lot of benefits there because it is something that is happening now. Úgyhogy ezek a tesztek folyamatban vannak. Aki PI is az úgyis tudja. Bár nem tudok a klánomon kívül egyről se, de biztos van, akinek van. I know, I have no mana. I'm so sorry. Just cheating, grabbing mana. We need a bard in this party. Well, you do have blood fusion if you. Amit akit ismernek olyanokról, nyilván sokan vannak. I forgot about blood fusion. I should choose that. Yeah, next AoE pack you could use that with so that gives 50% back of damage done as mana. Yep, so round all these guys up and pop it and start AoEing. Oh yeah, good call. You forgot about that. Nice. By the way, this area elég látványos a harca a fighterrel. Hát mondjuk a ranger is az volt, szóval... Alright, looks like we got something up here on our right. Igazából... Wolves up front, let's get them! Let's do this! What do we got? Incoming. Nem túl. Ott volt egy vágás. Looks like we got Alpha Wolf up top. Try to pull him down. I see this Alpha Wolf up there. I'm going for him. Elkapja, hogy felugrott. Ez nagyon sok exploitra ad lehetőséget ez a skill, szerintem ezt így meg kéne vizsgálniuk, hogy bizonyos helyeken letiltsák, meg hasonlók, mert mondjuk ha ilyen ügyességi feladat van, akkor ezzel simán meg van oldva. Mondjuk egy kényes ugrás, vagy bármi hasonló. Azt hiszem a GV2-ben is úgy van, nem? Hogy a jumping puzzle-okban letiltották ezt a mesmer képességet, hogy ide-oda tud teleportálgatni embereket. Ha jól tudom, nem biztos, hogy jól tudom, de szerintem úgy van. És szerintem ehhez is kell majd ide ilyesmi. Ami? Elvileg. Hát ezzel itt simán lehet exploitolni adott esetben, hogy van. Oh, do I need to loot that Nice. Alpha? Yeah, let's loot him. Where's he at? Right here. He has an Alpha severed head. Alright. Alright, like crafting material. They have like a little den here. How sad. Let's go behind the den, maybe. Sneak in. Yeah, come around from kind of like the wall side. Infiltration. Azt a kis izé, hogy átmászott. We need a camouflage. Azt egyszer be tudna átugrani, nem? De mindegy. Should we go up here? Go Does along the the wall connect? walls. Let's try it. I think there's mobs up there too, but we can give it a shot. No, it looks like there's a break in the wall. Further down. Oh yeah, there's a flare up there too, be careful. That's a good plan though, but foiled. De csak az ellenségre tud... Nem, mert az AOE ugrás, az például ahhoz nem kell target. Ilyes is össze-vissza ugrál. Nem, ez sem az ellenség. Az ilyes nem tudom, hogy ellenségre ugrik-e. Vagy sem, mert nem emlékszem rá. De itt most kifejezetten mondta, hogy ez az AOE ugrás, ahhoz nem kell target. De azt így használhatod bárhol. Úgyhogy nem kell hozzá target. Nyim. Tehát te elnyomhatod a jumping puzzle közepén is, hogyha nem tudsz átugrani, érted? Mert átvisz. Most csak egy példát mondok a jumping puzzle-re.
Szóval nem. Coming from the back. We got a friend. Oh no, he's hurting. He's hurting. Igen, ez meg nagyon jót ugrik előre, és így lecsapang körül egy nagy AOE damage-et. De nem kell hozzá target neki. Viszont ahhoz az ijászúgráshoz tudja, hogy kell target, mert valami fölé kell ugranod. No, az biztos, hogy nem target nélküli. Szerintem. Wrong place, wrong time. Az ijászúgrásnál éppen az a lényeg, hogy a target fölött ugrik át. Tehát ott kell egy target. Logikus módon szerintem. Jó, de éppen ledaráltak mindenkit. Mennyi loot, te jó ég! Most átváltottak el a varázslóra, de nem baj. Fighter's doing work though. Yeah, I'm doing some work Big pulls are what fighter is all about. Na ehhez nem kell target, látod mekkorát ugrik? Simán átviszi bárhol, hogyha... Yes, Santa, hello. I love getting that mana back. Boom. Nicely done. Szia, Santa! Here. There's a goblin right there. Ooh, it's getting dark for me. Oh, we pulled a bunch here. Pulled a bunch. Hát, nem tudom, szerintem sokkal életképesek meg a karakterek, vagy nem tudom hányas szintre vannak belőve. De nem... Hát nem bénáznak, jobbak a skillek, nem tudom, nem bénáznak annyit, mint az elején. Korábban volt. Hopp, rádölt a kunyhó ház. Látod? És összedől. Racial Transport Társaság. Kire voltak valami karavánt a goblinok? Got some loot. Jézus Szanta, hogy vagy? Alright, sleep in that pack up there. Jó, hát ezt itt ledarálják őket. Next pack actually. Alright, Aileen. Boom. Nem tudom, nem szoktam fighterrel játszani, de nekem jónak tűnik, nem tudom. Aki szokott fighterezni, annak hogy tetszik az ületek? Szerintem úgy ránézésre nem rossz. Meg mobil a karakter, az tetszik, az mondjuk a Rangernél is tetszik. Azt nem szeretem, amikor egy helyben kell állnia, de itt nem kell. Szóval... Hát a fighter update-et nézzük éppen. Nekem jónak tűnik, mondom. Sok az AOE skillje. Van egy jó pár, hát nem csak egy, hanem minimum 3 ilyen távolságcsökkentő skillje. Védelme van, ezért extra nagy sebzése adott esetben. HP meg mana visszatöltése van. Úgyhogy teljesen hatékonynak tűnik. Tudod bleedet felrakni. Úgyhogy megtalálta a játékotlan a karját is, tessék. Sweet. Halfway. Perfect. Whoa. Every time, sorry. Every time. Got ads from the left. He's asleep. Careful to the left here. Try and pull him back. Hát elég durván ledarálják a goblinokat, szóval.
Meg hogy nézem, annyira nem is sebződnek. Sokat. Manák se nagyon fogynak el, szóval... Boom. Meg mintha nagyon durván visszavettek volna az effektekből, nem? Sokkal kevésbé csili-vili a harc, mint volt. Mondjuk akkor, amikor ölték azt a Cyclops boss például, akkor nagyon sok volt a csili, de most én teljesen befogadható, hogy nem ilyen durván sok, hogy zavaró legyen, szerintem. Mondja, az ilyes és azokat is ugrás közben a lövőben és nem jelölt senkit. De figyelj, a ranger valaki felett ugrik el, arra az átfordulós skillre gondolsz, ami jön elő. Hát kell egy target. Nem? Biztos? Ez a visszavet? Hát igen. Igen. Szerintem ez sokkal kevésbé csili, mint annál volt. Mert hogyha így visszaemlékszem arra a Cyclops bossos, a World Boss harcra, akkor ott aztán volt minden. Szerintem ez így teljesen... Oké már. Ahhoz képest. De hát ugye ez beállítható lesz, mert belőhetett a beállításaidnál úgy magadnak, hogy lehúzod amennyire akarod, aztán nem lesz csili egyáltalán. Most ezt meg simán menekülésre is használja. Lehet. Nem emlékszem rá pontosan, csak úgy logikusnak tűnt az, hogy kell. És akkor mire elő maga alatt, hogyha nincsen targete? Akkor csak úgy elő a semmibe, vagy mi? Jó. Na. Ja, jó erős ez a shield, ami rajta van, az biztos. Azt a mindenit. Most jöttek le, majd ütötték egy 10 másodperce, biztos. There's a trip. Can you maim him? Maim them. Nice. Come on, get him. Neki kapott egy shield. Durva, nekem is kell egy ilyen shield a játékban, ez tök jó shield. Egy csomó HP-t bevett, vagy felfogott. Vagy sebzést HP-t, hülye vagyok. Ó, ez meg valami idézőkör, vagy mi ez? Kut. Yeah, so I think in here is going to be the last two goblins we're trying to find. Ott írja oldalt az objektíve. Watch out, there's both left and right here. Ez a kettő az utolsó goblin elvileg? Sleeping the shaman. Focus on this pack here. Na mindegy, X-Miss, látod, hogyha a rangerét tényleg target nélküli, az nem baj, de ennek is van target nélküli ugrása, úgyhogy ebből a szempontból egyik sincs hátrányban, de... I'm on the shaman. Freezing in. Sőt, ez valószínűleg messzebbre ugrik azzal vagy messzebbre jut azzal az ugrással, mint a ranger, mert az egy bizonyos... nem tudom mekkora, hogy pontosan, de... Ez a szuper veszélyes területnek kíváncsi leszek. Szuper veszélyes terület. Okay, we got the other flare too now. Oh, got him knocked down. Tényleg kétják az egész várat. Flags, he's right there on the left. He's pathing. Just gonna wait it out. We want to clear up here. Is Slag's the last boss? There's a flare above us. Flare right here. Big boss. Yeah. Slayer Slags. Okay, they're pulled. Leave this one that's close to us. Ketten vannak? Yeah, I'm waiting them to round them up. Because they're all coming. We also got the next yeah, pack. they're all coming. Alright, sleep dropping Ó, down. most a kardjaik vannak azoknak a goblinoknak. Oh my god. Hűha! It's not much use if that happens.
Ó, ezek is fighterek, látod? Használta azt a skillt, oda néz. Ez menő. They bumped my first 1 second coming. Okay. Most ez tényleg sokan volt. I'm back out. De durva, ezek is használják a fighter skillt. Stable. Menő. Nincs bejelentve Alpha 2. Hát mármint a pontos dátumra gondolsz, nincs. You got more? Dehogy évvégén Q3. Július, augusztus, szeptember. Ez mindjárt itt van. 4 hónap. De nyilván pontos dátum az még nincs. Továbbra is ez a Q3 van. You did it. Nice. Get on the shaman. Nem álmodozok, mondták, hogy Q3. Good kill on the chamois. Uff. Doing it. Milyen hangja van a goblinoknak. Yeah, gotta loot him. I certainly did. What? És az még jövő is. Nem. Hogyha eltolják a bejelentett Q3-ról, akkor megölik őket, szóval nem tehetik meg, hogy eltolják. Azt már játszottak az Alpha 1-je, hogy ekkor lesz, de bocs, mégse. Úgyhogy nem. Ha a szeptember utolsó napján, a Q3 utolsó napján, akkor is Q3 lesz. Úgyhogy tartani fogják a Q3-at, mert muszáj nekik tartani. It's actually pretty quick. Is it? Yeah. Alright, well let's talk about how this fighter has been performing. Exemplary performance by the fighter, if I don't say so myself. I mean, really. Megfeltezett X-Mix, látom. Top tier. Top tier. Nem lehet csúszás. I do love the area. I love how each of the areas Vagy inkább úgy mondom, nem engedhetik meg dramatically maguknak a csúszást. as story arcs come online visually, right? The atmospherics alone are significant. Megint a többiek harcolnak, ezek elmegy lootolni. Hát... These goblins, I love their vocals. Jó. Yeah, the little evil laugh like the big guys do right before they spin to win on you. Oh yeah. Hát ez így van, ez igaz, egyébként ez igaz. Igazad van? Ja, megkapjuk az alfa, megkapjuk a karakterkészítőt, akkor már tök jó lesz. Hosszú senpai, köszönöm szépen a követést. Hello. Back is back. Szóval karakterkészítő jön, akkor már jók vagyunk. Szerintem. So what are some of the things, Trad, that you look for from the community, or Keenan or Brian, as it relates to kind of everything we talked about today, right? Kíváncsi leszek, hogy az mongol mit mond majd erre az update-re. Szerintem ő fighterrel játszik alapvetően majdnem mindig, nem? Úgyhogy biztos, hogy lesz hozzá fűzni valója. Nagy esélye. De jó tudom, akkor majdnem mindig fighter. I mean, this is actually an interesting one. Is like, you know, just these areas, like, you know, the density, the respawn rates, like, you know, this is intended for a larger group, but is this the kind de ezt a területet egy nagy csapatnak szántak, ilyen farmolós területnek. Preferred, you know, grinding experiences in games from MMOs you've played. Hogy is nem, majd mondják, hogy kell még egy kis idő, mert nem akarjuk itt jönni. Na, hát mondom, nem tehetik meg. Nem tehetik meg. Mert akkor jönnek a vasvillák, és megrohamozzák a játékosok a stúdiót. Nem.
nem lehet. Building on that a bit, one thing I really like is criticism from our fans. Like what's missing, what doesn't look so hot. We're all experienced developers. We could take the heat. It's fine. You're not gonna hurt our feelings. We just need to know what sucks. Azt mondja, hogy nyugodtan írjátok le, hogy mi vacak, mi nem tetszik, mert hogy ugye mindenki tapasztalt fejlesztő, szóval nem sértjük meg az érzéseiket, hogy hasonló, hogyha mondjuk, hogy hát szerintünk ez vacak. Úgyhogy nyugodt lélek, szóval X-Mix itt az idő, tessék. Azt mondod, azt mondja, amit a megrendelők... nem. Hiszem, hogy nagyon lenne ebben megrendelő. Le tud húzni játékokat bőven, szóval... Nem tudom, én bírom a fickót. Volt az a hülye személyisége, amit használ, hogy ez a... ez mongolt személyiség. De most ugye nem is azon a csatornáján játszik, szóval kis elhatárolódik tőle, hogy tudatosan. Egyébként alapvetően egy tök intelligens fickó szerintem. Úgyhogy sok a köd, nagyon fakó tőle. Ja. Ez ilyen ambient effekt. De 4K-ban meg fogom nézni, mert ugye az a baj, hogy a Twitch az nagyon lebutítja a grafikát. 4K-ban a YouTube-on meg kell nézni, hogy ott milyen, de valószínűleg ott is homályos lesz nyilván a ködtől. De meglátjuk, hogy ott mennyire. Pontban kéne nem ilyen omniba. Hát nem tudom, ez mennyire lehet majd muzikálós, beállításos. Ezt is meg lehet neki kérni, például csak a köd. Legyen kevesebb a köd, és akkor, vagy ne ilyen, hanem foltokban. Kuc. A köhögés komolyan. Is this him? Alright. Yes. Watch Keenan just loot it again. Oh my god. I know. There we go. Okay, we have the flare blade fragment and the toy soldier torso. Yay. El a köt, hogy ne kelljen olyan messze ellátni, hogy leég a gép. I have 3. Oh my god. Van benne valami. Okay. When you guys are ready, I'm gonna charge. What do I do here? You want me to do a sleep bowl? Well, they're incoming. Alright, I'm sleeping now, so we'll see which one I get. There are 2 shamans in the back. I'm gonna focus on them. Nem, hát majd a YouTube videóra is tudsz, vagy a fórumon, a topikban. Vagy a Twitteren a topikban, és hát a poszten majd amit kiraknak. Update-ről. Vagy lesz dev discussion róla biztos, oda is lehet a fórumon. Vagy alapvetően csak a fórumon nyitsz egy topikot, hogy szerintem sok a köd. Sok lehetőség van igazából. Elvárta magát, amíg a Twitch kifejezések, fizetes kiderülés után védekezés képen hirtelen bejelentette, hogy az unikáját befelé. I think with the fighter looking as cool and spectacular as he does, it's a good opportunity to talk about az mongold, volt valakinek kétsége a fel, hogy rengeteget keres a Twitch-en? Mert szerintem nem. Egyébként anyukája tényleg beteg volt, meg is halt azóta. Szóval abban semmi kamu nem volt. Bele is halt szegény. Még tavaly évelején? Gondolom ilyesmi? Tavaly évelején. De tényleg volt olyan, aki azt hitt, hogy az mongold nem keres egy rakat pénzt a Twitch-el, mert szerintem az nem sokat nézett az mongoldot. Hát annyi előfizetője volt, hogy valami 10 000 előfizetője van, vagy mennyi, vagy még több is volt. Ezen a mostani csatornán, ami most játszik, azon nincs is bekapcsolva még az affiliate sem. Hát nyilván, de szerintem nem volt titok, hát lehetett látni, nézed a streamjait, vagy nézted az azmongoldos streameket azon a csatornán, akkor ott pörögtek a szabok, meg a donétek, meg minden. Nem használja, a másikat használja. Nem, Twitch-en 2 akja, 2 csatornája van, van az azmongold név alatt, meg van a Zekroz, vagy valami hasonló. És a Zekkeset használja már nagyon régóta, gyakorlatilag már több mint egy éve, és azon még az affiliate sincs bekapcsolva, tehát ott nulla fizetmény van, ott semmit nem tudsz neki küldeni, mert nincs is semmi beállítva.
Nem is tudom, mikor streamelt utoljára az Asmon Goldra, talán a Diablo 4-nél, de még az sem biztos. Amikor jött a Diablo 4, de nem biztos, még azt sem mondom, szóval nagyon régen használta azt a csatornát. Creepy. Let's get rid of it. Na. Még mindig van egy mobjuk. Yeah. We got a tombstone from the same guy. Ja nem, itt van a lovagnak a nyughelye, ide kell pakolni a játékkatona darabkákat. Össze kell rakni darabokból, és ide lerakni, és akkor lerakta, és mit kapott? Van egy cetli. Megjelenik egy cetli. Ó, és akkor ezeket a jutalmakat kapta. Lehet választani. Vagy nem mind a kettőt kapja. Hát jó. Yay! Look at that. It happened. We did it. Jó. Amazing. Holy smokes. Lehet meggyőzni az áldokat. Nem tudom. Nem tudom, ugye a freeholdos streamben ott megnyúzta a malacot, szóval lehet, hogy itt most nem akartak vele foglalkozni, vagy nincs náluk cucc hozzá. Vagy ilyesmi. Hogy hörögnek ott a goblinok. Nem kell gyűjteni bőröket, nem biztos lehet. Csak szerintem kell hozzá cucc. Felszerelés, nem hiszem, hogy az van náluk. Most ugye nem craftos update. Azt mondja, hogy nagyon közel vannak ahhoz, hogy készen álljanak az Alpha 2-re. Hallod, X-Mix? Az biztos, hogy nálam mindig lesz felszerelés gyűjtögetéshez, meg ilyesmihez. Hát, most mondta. We are very close to ready Alpha 2, azt mondta. Szóval, megidéződés arról volt szó, hogy jött az első negyedében ilyen lesz az Alpha 2 is. Nem. Először az volt, hogy a Summoner nem lesz az Alpha 2 elején, aztán utána azt mondta, hogy van rá némi esély, hogy mégis lesz. De majd kiderül. Ennyi volt. Tehát arról, hogy tuti nem lesz, arról változott arra, hogy van rá esély, hogy lesz az induláskor Summoner. Aztán majd kiderül. Ez egy rohadt hosszú videó volt, az biztos. Mivel pont a jövedelmi adat kikerülésekor jutott eszébe bejelenteni az ren'kai általános állapotát, egyébben annyira hiszek neki. De mondom, nem állítólagos, meghalt az anyukája, belehalt, szóval beteg volt. Tavaly évelején meghalt. Nem toxikus, csak tényleg beteg volt, mert meghalt. Meg is halt, annyira beteg volt, hogy meg is halt. Szóval abban semmi kamu nem volt, maximum nem akarta... Nekem inkább az úgy jött le, hogy túl sok volt már neki a beszólások a fizetmények miatt, bár mondom tényleg, aki nem gondolta, hogy ebből rengeteget keres, azt szerintem nem követte el rendesen figyelemmel a dolgokat, meg az anyukája betegség, azt szerintem sok volt neki, és ott volt egy több hónapos szünet neki. Na de... Kérdés. That is stuff that we are going to be working on over the next few months, and you should see some very significant lift in those areas. You know, sometimes it can get a little bit unruly while we're in active development. Certain assets can get certain places that might need to be adjusted. We might be getting draw calls from across the map. You know, you might have some cloth simulation that's just a little heavy on some hair. Like there's, you know, a few things obviously that are kind of low-hanging fruit that our performance teams will focus on, and you'll see that get better obviously as we get closer to Alpha 2. So it is on the top of our minds. We do definitely address that. We recently released also. Most valaki feltett egy kérdést a teljesítménnyel meg a grafikai hibákkal kapcsolatban, amikor elmondta 8-szor, hogy minden work in progress. Na mindegy. Figyeltem a kérdést. Our knowledge base article, sorry, I call it KBA. Közben. But our knowledge base articles and just type in, you know, specs and it should be there for you. So
We have all that information already there. And keep in mind that is just for Alpha 2. We will be changing that as we move forward in Beta 1 and Beta 2. És akkor most megint mondják, ez ideiglenes az Alpha 2-re, és változik, és az Alpha 2-től függ, hogy mi lesz a végleges, stb. Szegények ezt mindig elmondják komolyan, tehát ez, ha 5-ször nem hangzik el minden streamnak, akkor egyszer se esküszöm. Valaki gratulált a 20 FPS-je. Ja, idióta, komolyan is tudom. Na ezért, ez az elképesztő, hogy tényleg minimum 5-ször el van mondva minden streamen, és mégis annyi hülye ember van komolyan. Most az elején nem volt kön. Akkor lett kön, amikor bementek abba a várba. Meg este felé lett, akkor kezdett jönni a köd, azt hiszem. Az, hogy mit az anyukáimat is itt is fejteszként használta, én az anyukáimat az igazságtalan. Ó, dehogy nem, hát meghalt. Meghalt. Szóló, ez tehát meghalt, ennyi. No, so one thing that we've changed, which since Alpha 1, is we now have a dedicated ranged slot and a dedicated main hand off. Több hónapos szünetet tartott, mikor meghalt, elég kikészült tőle. És ott azt hiszem utána kezdte hanyagolni az azmongoldos csatornát. Ja. Csak nagyon ritkán volt ott azóta. És nagyon régen volt az utolsó ritka alkalom is. The ranged weapon slot or the melee weapon slot for your basic weapon attacks. Érdekes kombák, igen. This one here is what percentage of currently complete fighter abilities don't require a target. Hány százalék fighter képességnek nincsen szüksége targetre? X-Mix, figyelsz? Yeah, absolutely. I tried to play a little bit of action there. Hát kettő biztos volt. My playing, I just want to say that ja, valaki megint kommentett azon, hogy hogyan játszik. That's totally fine. Like, hey, I want you as the viewer to look and say, man, I could play way better than you, right? Azt mondja, hogy pont azt akarja, hogy nézd a videót, és, és mondd azt, hogy ó, hát én ennél sokkal jobban tudok játszani, és mutasd meg az Alpha 2-ben. Szerencsétlenek mindig kommentelik a játékstílusát, mert annyira nem... Szóval úgy játszok, mint egy boomer. That's so good. Okay, what was the actual question? Oh, what percentage are templated attacks versus requiring a target? Yeah. So that's a good question. I would say off the top of my head, I think there's probably 4 or 5 azt mondja, 4-5 olyan képesség van, amihez nem kell. Nem, 4-5 olyan van, amihez kell egy target, és a többi meg olyan, ami azt annyira nem, vagy AOE. Igen, a fighter az elég AOE heavy. Ja, az. Igen, zavar, engem nem izgat. Mármint, micsoda? Mi zavar engem? Ami téged nem izgat? Nem maradtam, bocsánat. Ugrált össze-vissza. Mármint a fighter? Engem nem zavar, hogy az jó, az a jó, ha mobil a klassz. Én azt mondtam, hogy ezt majd meg kell nézniük, mert lehet exploit hozzá, mint a GV2-ben. Ott is le kell kapcsolniuk a Meshmernek a teleport cuccát, mert jumping puzzle-ökben használták. Engem nem zavar, csak exploitolható, tehát erre figyelniük kell. Hogy ott, ahol nem akarják, hogy ilyet használjon, ott le kell tiltani. Ennyi. Vagy ne legyenek olyan helyzetek, amiken ilyen dolog exploitot tud használni. Vagy exploitot tud adni. Mint a jumping puzzle például. Mondjuk azt nehezen tudom elképzelni, hogy ne legyen egy helyzet se, de... We've on the design team, we've had a number of discussions with regards to how to surface kind of individual stack application versus like, group and raid combat requirements there. There's a few different options that are available, obviously, to us.
we've decided on a certain direction for the purposes of Alpha 2, but I believe we've actually prototyped a few of the different options just to get a feeling for how that is currently in our combat testing. Azt hiszem, hogy a stackelésről volt a kérdés, hogy hogyan fog működni. Azt mondja, hogy több lehetőséget is figyelembe, vagy ki akarnak próbálni, és akkor majd így megnézzük, hogy melyik működik a legjobban. Nem volt szerencsés, ha egy heavy mozgékonyabb, mint egy ranger. A ranger is, emlékszel a rangeres bemutatóra? A ranger nagyon mozgékony, nagyon gyors. A fighter mozgékonyabb, de lassabb. Ezek alapján. Ez volt, hogy gyorsabb a heavy, mint egy mage. A New World-ben? New World az nincs olyan jól összerakva. Ott több probléma is akad. Ott a gathering jó, azt tetszik. The idea is that, obviously threat generation is a core component of the tank archetype. So as a fighter, if you're selecting the tank as your secondary archetype, you're going to have certain spheres of augments that you can apply to your abilities to help maintain threat, to potentially even momentarily take aggro from a particular target in order to better service that role of the tank in combat. A ranger gyorsabb volt ennél. What that will specifically equate to, de a I don't have an fighter legyen szerintem egy helyben állós ilyen tokonya izé, az nem jó. Know that the goal with providing those selections to the fighter will be to service a secondary threat generation, effect. Yeah. And then the next one is momentum being generated while under the effects of exert? Mármint mi? A tank az csak egy... az csak egy... I don't know. Hát ez, ugye, ez nem tank, ez fighter. Is momentum being generated while under the effects of exert? Is momentum being generated while under the... Yes, absolutely. That's part of the mechanic that is currently incorporated into exert, is that you can activate exert while max momentum, and then depending on the effectiveness of you utilizing your skills and damaging targets, you can continue to keep that while under the effects of exert to extend its lifetime beyond what the 6 seconds initially are. We appreciate the raid. We always do. Kaptak egy raidet. Just are also trying to be conscious of folks' time, so we don't always mention them. The next one is, will ranged archetypes have ways of gaining distance to compensate for fighter distance closers? A távolsági harcosoknak lesznek-e lehetőségek arra, hogy megtartsák a távolságot? A fighternek ennyi ugrálós eszkélye van. Ez egy jó kérdés? Ez egy jó kérdés? So the question is, are there gap creators in addition to the gap closers that we see on the fighter, or? It's will ranged archetypes specifically, like your mage, your ranger, your more ranged folks. Will they have ways to gain distance to compensate for how well the fighter can gap close? Yeah, absolutely. That's the cat and mouse of these abilities, right? Like we've seen with the ranger, they have a backflip. They have their airdrop ability. The mage has teleportation. A range-nek ott az a backflip, meg a ez az ugrálós, a mágus azt tud teleportálni, és a többi például. To either correlate to your opponent's use of those things, or to save them for yourself when you want to get away. Like that's part of what makes the engagements dynamic and different each time. Yeah, and if you go back and you watch like our mage archetype preview or our ranger specific archetype preview, you will see that they also have some abilities to slow, snare, keep their... Ja, a ranger-nél meg lehet nézni, hogy ott pontosan milyen skillek vannak. To get themselves more mobile. Especially the ranger has a lot of mobility as well. So, and there will be balance. We're not in the balancing state. A mágus nem lesz annyira mobil szerintem. Az nem tudom, hogy az hogyan lesz így megoldva a teleporton kívül, de az nem, emlékeim szerint az nem volt ennyire mobilis, mint a ranger. The next question is,
do destructibles respawn? Because one of the things that you had said in there. Visszajönnek-e a szétrombolt sátrak meg I wish that was the case, valamik? but yeah. Persze, hogy visszajönnek. Being a little role play. Yes, destructibles. So, you know, obviously not a lot of MMOs that we have all probably played are intending to provide a heavily destructible environments. These set pieces, like the different props you saw in this demonstration, the huts, the totem poles and stuff, you know, those are unique to the goblin tribe, the Makma tribe. Ja, nem minden területen lesznek ennyire szétrombolható dolgok, de ez a goblinokra jellemző ezek az építmények. Do the corresponding prop sets that are utilized within the area to better reflect that dynamic change of the world. Más helyeken más dolgok lesznek, meg tükrözik a világváltozásait. In PvE or in PvP, there is an element of strategy that gets és a harcban lehet ilyen stratégiai elemnek használni azt, hogyha a környezetben vannak szétrombolható dolgok. Szia, Norton, hello. Or vice versa, you could utilize, you know, line of sight and lehet tudni, mikor összeérhet az játék, mármint a fa 2 vagy a megjelenés. Those can be destroyed, and then they do respawn after a period of time. I believe currently that period of time is set to like 10 minutes for the respawns of those. Yeah. And I think the community just got a bingo. They have the cat on the bingo card. I didn't make it. Az alfa 2 alatt érted az elérhetőt, vagy a megjelenést tartják? Yeah, for those of you who are new to our community, if you head on over to our Discord, our community always does like they make up a little bingo card. Alfa 2 nélkül. A megjelenésről nem nincsen info. Azt nem tudjuk, mikor. Alfa 2 az Q3. Idén. De megvásárolni nem kell majd, mert ez úgy fog működni, hogy megjelenik a játék, befizetsz egy hónapot és játszol, és nem kell megadni semmit hozzá. Csak be kell fizetni egy havi díjat. Meg tudod nézni, hogy tetszik egy hónap alatt, és akkor ha igen, akkor befizetsz még egy hónapot, ha nem, akkor meg nem. Nagyjából ennyi. Havi díjas, de nincsen box price. I also like to see nameplates from time to time. Anyways, nem mint a volt, mert a volt meg kell venned, ezt nem kell megvenned. Ezt csak befizetsz egy hónapot. A volt még meg is kell venned ráadásul. Ezt meg nem. Itt csak előfizetési díj lesz, semmi más. Ja, nem lesz pay to win, igen. Semmi pay to win nem lesz benne. We're gonna have color options too for certain things for colorblind folks too. I think it was one of the things that we've worked towards. So we're gonna try to give you guys a lot of customization. I think even in Alpha 2 you'll be able to like move and adjust your UI around. So yeah, keep that in mind. The next question is, are mob sounds like the goblin stock placeholder or intrepid made audio? A goblin hangok azok placeholderek, vagy már megvannak ilyen már megkreált dolgok? That was Andrew, one of our audio designers. He recorded those goblin sounds and implemented them. Ezt ők csinálták ezeket a hangokat. Those are our audio designer Andrew's. 50 éves mindez megjelenik. Nem. Bár mondjuk, ha 49 éves vagy, akkor igen. Akkor igen. Exactly. No, he did a great job on those. They were really good. I mean, obviously, and that's unique, right? To obviously certain faction types, the ones that can have language. You know, having those kind of spell incantations, I think, add a lot of character. And he did a great job with those. Yeah. And then, of course, does the fighter have any specific weapon-dependent abilities? So, ennek a fegyvertől függő képességei a fighternek. You can use any weapons and armor. És igen, bármilyen fegyvert, meg bármilyen páncélt használhatsz, bármilyen klasszal. So I don't know if you want to talk more about that. Weapon-dependent. Like you have to use a specific weapon for a specific ability. I don't think nincsenek ilyen. I could be wrong on that, but I don't believe the fighter has a weapon-dependent ability. Fegyvertől függő képességei, vagy fegyvert követelő képesség. Weapons with melee specific abilities, right? Right.
And even in those situations, I still think you can use the melee abilities. You just won't have a weapon equipped when you do them. No, just like punching or something. Steven, vagy beteg, vagy tök álmos, vagy nem tudom. But of course, those are kind of, Vagy tök we'll be álmos. here all day if we ask and answer Belegondolom, all mikor the volt az questions. Alpha 1 és So mindig csak a 2. definitely, Hát az Alpha 1 az régen volt. 2 éve volt, de 2 és fél. Azóta volt egy átállás az Unreal Engine 5-re, ugyebár. Az még 4-es volt, az Alpha 1. Szóval 3-4 hónap, ez már semmi sem. Az Alpha 2-i. Na jó, 4-5 hónap. The gameplay section, which was also, or might have not only been Keenan, but about like group play and the density in which we had mobs around there and all of that kind of stuff. So anything that you saw in this preview, please feel free to share feedback with us, as our wonderful community managers will be going through everything. They read every single comment you guys make. Egyébként én meg azt mondom, hogy csinálják meg rendesen, ne az legyen megint, hogy sietnek, összecsapják, aztán fél év múlva nem játszik vele senki. 3 év, szóval Alpha 2 után 3 év is már játszottunk, és nem baj. Alpha 2 van, akkor már jó. So they don't have to read all of it. They can focus on making. Mondom, legyen rendesen megcsinálva. And with that, we'll move over to Ennyi. studio. Na, studio update. Just to be clear, I És want hát to give még nem. another shout out. Yeah, Tori go for it. also worked on the goblin vocals as well. So it was Tori and Andrew. They split those up a bit. So those of you who are loving those sounds, big props to Tori and Andrew on that. It definitely immersed me when I was playing. Yeah, let's get through. some claps in chat, some hearts. We appreciate it. Next up, let's talk a little bit about studio stuff. We have a lot of roles that are up for hiring. Yes, we know that the industry is crazy right now. Absolutely. You went to GDC. Talk a little bit maybe about that as well. Ja, I did go to GDC. A GDC-re. I went to GDC. I tried to fit Ugye all az of my a meetings into just 2 játékfejlesztő days so that I could get konferencia. back to the studio as quickly as possible. So I was there for Tuesday and Wednesday. Akkor azért én fáradt. I did announce while I was there on Twitter that I would sit down in that St. Regis lobby from like 9 to 10 on Tuesday and 4 to 5 on Wednesday. And boy, did we have Beszélt fejlesztőkkel, akiket ugye kirúgtak, mostában sok fejlesztőt kirúgtak stúdióktól. Úgyhogy ott beszélt sokakkal. Their passion for Ashes and MMOs in general. I had a great time chatting with a lot of different people. Went on to the expo floor Wednesday in the afternoon for about an hour and got to meet just a lot of people who came up and were aware of Ashes. And that was always, that helped recharge my motivation batteries, which was great. Hát sokan, figyelj, hát We are hiring. We have some lofty hiring goals over the next 60 days. A BioWare-nél kirúgtak egy teljes csapatot, akik egy olyan játékon dolgoztak, ami általában ilyen forradalmi lett volna, és évek óta csináltak, és bevágták az egészet. Egy csomó másik cégtől is elküldtek, egy csomó fejlesztőt, itt majdnem szinte hetente, vagy 2 hetente jöttek itt a hírek, hogy innen is, onnan is, amonnan is. Rengeteg fejlesztő le van építve. Nem ők. Ja, nem ők. Más cégek, igen. Sony is, igen. A Sony volt az a játék, az az egész csapat elküldös? Lehet, hogy a Sony volt, nem tudom. De én a BioWare-re is emlékszem, ott is volt valami. Nagyon sok helyről elküldtek rengeteg fejlesztőt. Ők meg ugye vadásznak a tehetségekre, szóval oda ment nyilván, és kapcsolatokat épít meg. Ugye ők vesznek is fel embereket bőven, szóval próbálják megtalálni a jó embereket. And some of those roles on there, we're hiring for multiple people of those roles. So if you're like, you're like, but I only see 3 there. It's because we're hiring like 4 of that one role or whatever it might be. So absolutely. Yeah, it is. Igen, azért mondom, hogy a Blizzardnál is volt valami durva. To make this project, it is a lofty one. Az biztos. I think that's all I had. No? Things that I wanted to make sure that Art update? Is there anything else that you can think of, Steven? No, I think the only other thing that, I would love to touch on is, the team is very heads down right now, working towards getting what Na, arra gondoltam, igen. Arra gondoltam szerintem. Arra mondták azt, hogy ilyen műfajforradalmasító lett volna. És az egészet, és pedig évek óta dolgoztak rajta, és az egészet így,
And Elég it durva. is a journey that's not for Ja, nem, everyone. BioWare-t mondtam, Watching a game bocsánat. that's in development, Blizzard, you know, igen. constantly being teased every month Azt nem about tudom, mi the volt az neve. product you want to play but can't touch Ja, a yet, Blizzard right? volt az, Like igen. Yeah. that takes Nem a a BioWare. A different B-stimmel. level of patience, right? That not all of Igen, us are igen, 4 probably év, ja. accustomed to. Elég durva. And you know, sometimes that patience can Szerencsétlen. wear thin, and that's fair. But what I can tell you is that that patience is going to yield something, I think, distinct in our genre. What we're creating with this game, and it's been a long road. If I would quote Star Trek Enterprise and their intro song, "Getting from there to here." I'm sorry, but anyways, it's been a long road, and there's still a long road ahead of us. But you Szóval know, az eddigi út, és when még I hosszú go to sleep út. at night and wake up in the morning and Ez spend my, you know, waking hours, következő rész. everything Ashes related. What I think De about is that execution, and I think about what it would mean on a launch day of either Alpha 2 or a launch for the game, where we didn't do what we needed to do in order to make the game good enough. And I'm not a ha arra perfectionist, gondol, hogy right? ha úgy indítanánk I el don't az Alpha believe 2-t, vagy in az waiting éles until megjelenést, a hogy nem product is tették meg, amit perfect, meg kellett, but meg I do lehetett tenni, believe in waiting until the akkor product is az úgy good nem lenne enough. jó, meg tudja, hogy And semmi that is nem lehet always tökéletes, my northern de star. That's úgy my akarja guiding light when I think elindítani, about hogy the a lehető decisions that legjobb need to legyen. be made. És You hogyha know, ez idő regarding kell, akkor idő production, kell. regarding marketing, És regarding ennyi. you know, development and design decisions, like Korábban bent that is voltam my az guiding light, always from EverQuest-nek, the player's perspective. hát az, So I just want to igen. impress upon you all Az in the elég durva audience is volt that, szintén, you know, igen. when Ott volt az we hear our beeltetős friends, ilyen, our nem fellow tudom, MMO építős mód, vagy gamers nem tudom, mi volt az, talk about, you know, amivel lehetett wanting játszani, nem? to Hogy majd ez either így see benne lesz something a now or, you know, hear bétában, meg something mit tudom now én. or you know, whatever that might be. Aztán az is ilyen, hopp. Take it with the És understanding azért csak az that Alpha you 2 can help hozzáférés. communicate to Ja, ja, them. ja, ja. Intrepid is trying to do Landmark, things igen, az differently. volt. And Ahol that's sok tesztelő okay. kell, hogy That kijönnek a is a hibák. good Hát thing. That is figyelj, what this genre needs Alpha is, 2 hozzáférés az több mint this level of 100 000 engagement, this level ember of vette meg, szóval transparency, I think is a meg lesz very ember. important one, and it's been nice to kind of De help úgy pioneer elpörgette that a az... bit for the genre, and I'm happy to see other projects take that on. It's not an easy one to do. No, I had a Nem, couple hát of azért van discussions bizonyos with GDC. keret, amivel akarják indítani az Alpha 2-t, tehát azért kell benne lennie dolgoknak, amiket tesztelni kell. Absolutely. And Anélkül. it is not, because, you know, Nem. at the end of the day, Igen, az Alpha 2 like, szerverből lesz this a takes tesztszerver. a level of investment and Ugye az a Alpha bit 2 of az a an megjelenésig fog atypical menni, approach to development és that ott átvált a allows us to tesztszerverre. stand up this kind of development Akkor most update halasztja process el, én every is azt mondom, month, kell egy right? kis idő. De hogy halasztja el? And that investment is Azért ó, significant, ki, hogy but publishedik the nem a reward talkon. is Hát azért a that we Final get a Fantasy community 14, köszönjük along the szépen, jól van. way who is also invested in Szóval ez így nem ensuring igaz. that the Ez így nem product egészen igaz. outcome is what the community wants. And I think that cost is worth it, obviously. But what I want to say is that when you come across, you know, fellow MMO gamers who are impatient or who, you know, might not say the nicest things about the product, that's okay. It is okay, right? Let them come back and take a look when we do They'll get be to Alpha back. 2 or when we Lesz exactly beta correct. 1 és beta So 2 és don't Open beta jump nem down lesz the elvileg. throats. Just, you know, be prepared. De azok rövidek Open lesznek arms, egyébként. Azzal smiling sosem faces, játszottam. and Ja, pedig nagyon as jó we egyébként. continue to stay on the road towards development, A beta 1 meg a if beta you 2 build az it, they ilyen will rövid come. lesz, ilyen egy That is hétvége, meg that ilyesmi, is az a csak lifelong ilyen... message I take home. If Az you've csak followed us ilyen over the years, you've seen our progress. Like we continue to terhelés, make teszt, vagy ilyesmi. progress. That is one of the beautiful things about having open development. The hardest thing is keeping that trust and Úgyhogy building. azok nem We understand that we're gonna nem make tartalmi mistakes, tesztek everyone lesznek, does, hanem inkább right? ilyen But it's how we performance, communicate those meg and how hálózat, we meg ilyenek. share that Mármint úgy értem, information hogy with you guys. So gondolom tesztelik we a appreciate you. beengedésnek Thank you so hasonlókat. much for Majd. being here with Hát us meg and meglátjuk. motivating and Az biztos, hogy nem lesznek hosszú. providing us feedback. And, Igen, you ott a know, cicája, feedback hogy az does egyik. take time to Sajnos. fix and iterate on. Ott So that is cica. another thing too. So just keep those things in mind. And normally, you know, folks are developing MMOs, you know, 10, 15, 20 years.
in darkness, so they don't have that continual feedback, and you're not sitting there waiting for 10-20 years, you know, alongside of developers. And early on in development, you have a lot less staff because you're not, you know, doing the nitty gritty. And as you get further along, you're staffing up, you're working towards bigger pieces, and that's when things start moving fast. So just thank you for your patience and continued patience. egyébként and megköszönik patience a with other türelmet. people who maybe don't have it. Absolutely. And with that, we'll move over to our wonderful Art art update. update. Na, We have végre. you guys got to see the ren'kai Ja, most már láttuk a ren'kait a játékban. models before. But we did show Ooh. the heavy armor in game, and last time we showed you the medium armor for Karfin, and this is the light armor in Ez a this is the medium, Karfini So medium. these are all the Karfin armor that you've been seeing, and the weapons and stuff like that. Those are all Ez a Karfini medium armor. things from Karfin. So Múltkor volt a light, azt hiszem. get Vagy a heavy? excited Light. for Looks Karfin. great. Türelmet nem is. Love it. Steven didn't want to put his helmet on in game. I know. I was Ez a really vállas, enjoying micsoda the vállas. Mohawk. Yeah, mohawk. Just hide your helm, homie. Szóval ez a I Karfini know. megszerezhető, And then the gondolom. next one here azért is the medium armor. turntable of that. Igen, mondjuk az a sisak, azt inkább hagyjuk. Amazing. That does So look good. really good. Ott vannak rajta a Who worked on kristályok. Hihi. Oh, I didn't Menő. put the names on the- A I'm corruption sorry. kristályok. It was a I bit think of this. a I think this crazy might have week. been. I think this might have been Eli. Did Eli work on this? I normally Eli do. probably. Ez Or a grab sisak the csak names. fehér. Igen, persze. And then Nikua. Nikua. I'm sharing with you. This is the starting gear for Ez a Nikua kezdőszet. Nikua. Oh yeah, the Nikuin models and the starting gear. Yeah. you've Nikua seen kezdő- the, Looks so good. concept kezdő of the cuccok. models. This is like a 3D. These are 3D models now. Elég They're sok starting játék, gear. ha And játékos, az you've nem been tudnak kvázi starting to see some of the nyerni. starting gear Igen. from all the other races, so we've been sharing them as we're moving igen. along. And then we've got some cool VFX that were being worked Effektek? on. Ó, ezek Some of nódok these you szerinti may have effektek? seen in game, or you will soon. Cikarrez, We Magicrez. go through different iterations of them. Ha, No, ez those az. are those I believe are effects for the God Spike and the Yeah, the The Torn Essence God Fissure. Spike. Yeah, and I Yeah. actually have the Torn Spike. I was gonna save it for last, but I realized I should have put the VFX with that after. So we'll just share that next here. okay. These are some of the concepts for them. Obviously, this is not the end model, but do you want to Konceptáltok talk a izé. little bit about what the Torn God Spike is for, or just leave them? Sure. I think you tease people. They're like, "What does that mean?" Nem tudom, ez mi. Yeah, no, I talked a little. This is something you're going to be seeing We next talked about month. it in our Discord. Ó, ez a Yeah, we jövő talked havi about tartalom the Torn előzetes. Empire Hohoho. was an ancient empire on Vera before Egy régi the birodalom, Aelins and the még a, the Aelins and the Pyrrhian empires got az split up. Empyreanak előtt There was an empire of half elves that félelfek their voltak. demise came under the rule of King Atrax. And Atrax volt a the királyuk, God Spike was a particular interesting és a artifact God Spike az that meg egy could help különleges erekje. to initiate essentially this essence fissure that Ha? would spawn Mi? in certain areas. És az egy ilyen And eszencia halászt would be able to kind of idéz sap meg. into Mi? and siphon out the essence that laid Ugye within az eszencia there. az ugye az egész világnak Not to az get ilyen too much mágia detail, alapja. but it is an interesting ancient Ah, artifact that can érdekes be lesz a stream used jövő as hónap. part of certain war declarations that we may get some insight to in the coming month. That was run And- by cat. Yeah, they both just ran in the room. Ásók, azt mondja, I was like, ásó. oh my gosh. Yeah, you're gonna get to see that next month. So Na ez lesz jövő hónapban, meg kiderül akkor, hogy I wanna pontosan hear ezek mi. some theories of what you guys think next month's topic is gonna be. And the Érdekes. next thing that we have here is some little Pókok. spiderlings. De cuki that vagy. are looking Hihi. adorable Kis with a pókok. big spider. So Kis apologies pókok. for anybody who doesn't Tombol a like cica. scooters. I won't keep them up on Jinxie screen did too long. these. I know we've got a lot of people out there who are like, I don't like spiders. A It's okay, you pókok. could defeat them. Ó, micsoda And then we have háttérkép, oda some néz. concept Új art háttérkép, pieces. We háttérkép. have some work that's being done Ja, át for tudtam billentyű. Azt nem figyeltem. Catholic Aelin highways, Aelin ruins, and the Kayla. Hogy nyávog? Hogy nyávog a Those macsek? look great. Ó, ez tényleg álmos. And of course,
you guys have seen a lot. Baromira. I know the cats are yelling in the background. You guys have seen some of these concept pieces in the past with us, and then we've shown you the in-game world. And a lot of people are like, it új looks like the háttérképek. concept. Our artists are amazing. We try to give them a little showcase every week. It's never enough, I'm sure. And with that, I think we'll just wrap up with our Q&A as per usual, and I will play some more of the fighter preview whilst we do that. Kérdések We'll vannak. move to the in-game part where you guys are fighting all the monsters. Let's see what answer questions. What the first questions we have. We have some spicy ones. No, they're not too spicy. Oh, spicy? Spicy. Well, maybe some of them are spicy. Harry Glenn wants to know about buffs. Will there be long-term individual or group buffs unique to certain archetypes and classes? And this is in Lesznek hosszú hatású group buffok különböző and you're like, I'm going to put this hour-long buff on somebody. Are those types of things going to be something that you're going to have experience? Like, everybody group up, we're going to buff up. Yes, those are definitely an intended experience. Ez könnyű meg lehet válaszolni. Actually, though, our longest buff right now is intended to be 30 minutes. So leghosszabb buff az jelenleg 30 perces. If we do have hour-long buffs, though, they would likely come in the form of edibles, well, excuse me, that's probably wrong term. Food. Kaja buff. 30 perc kajának az nem olyan hosszú. 2 óra az általános általában. 30 perc az elég rövid kajának. About naval risks. What's the repair cost for destroyed ships and components? Is it risky to venture into the ocean knowing repairs? Mi a hajóknak a javítási költsége? Tehát veszélyesek kimenni a tengerre egy hajóval? Veszélyes. This is coming from people seeing our caravan exploration stuff. Sure. Yeah, like most things in Ashes, there is risk in traveling across the seas. Legtöbb dolog veszélyes a játékban. Adventure. So when you suffer either damage or destruction, obviously those will each contain different levels of risk. Megsemmisül a hajód, akkor az more manageable if actively attempting to repair that while at sea, which you will have options to do on ships. Az nagy lehet, de ugye lesznek opciók arra, hogy csökkentsd a veszteséget. But if you do unfortunately suffer some major mishap and are completely destroyed, javításra is lesz lehetőség. De hogyha teljesen vége, akkor az eléggé sokba fog kerülni. Wants to know about coastal node ZOIs. Will the deep ocean be encompassed into the zone of influence of coastal nodes? Az óceánok azok vele tartoznak-e majd a partmenti nódok befolyási területeibe? Sorry, repeat that last part of it again. Will the deep ocean be encompassed into the zone of influence of coastal nodes? So the coastal nodes, will the deep sea be part of that? And I think we've said no before, but yeah, no, the deep sea, while it exists technically as part of a zone of influence, it does not contribute to those coastal node areas. So nem igazán. The coast does, not the deep sea. Nem a tenger, hanem a partvidék számít bele. Tenger az nem. Mint a tenger, there you have it. Bejebb lévő tenger. And that obviously might change, right? We'll see de ez változhat, majd how meglátja. that plays out during Alpha 2. Az Alpha 2-ben minden kiderül. Leonardo, who wants to know about server culture, knowing that there won't be PvP or PvE only servers. Nem lesznek ugye külön PvP meg PvS szerverek. Hogy milyen szerver hangulatokat várnak? Vagy ilyen viselkedést, meg hasonlók. We haven't, I don't think we've officially said that, but there won't be PvP or PvE servers. Ja, nem lesznek PvP meg PvS szerverek külön, mert az egész játék vegyes, szóval semmi értelme kivenni belőle a PvP-t, mert akkor nincs játék. And then non-consensual PvP is governed through our flagging system, which is highly disincentivizing. Ugye lesznek a kötelező PvP-k, mint az ostromok, meg városvédés, stb. Meg van ugye az opcionális, amire be kell flaggelned magad, mint ugye a... Ja. Their PvP experience? Ami flaggelhető.
that what Yeah, well, if you're new and let's say maybe you're a PvE primary player, how will I know Sure. which server to join? Like what culture Oh, I is see. best Ja, for így, hogy nem tudja, hogy milyen szerverre lépjen. Tök mindegy, mert mindig ugyanolyan lesz Ashen ebből a is a szempontból, tehát PVX game. PVX And minden so szerver. in that regard, you know, your ability to wholesale disconnect from the PvP elements of the game are likely not going to be entirely successful. Now, does that mean that you can reduce your exposure to PvP? Lehet 100%, csökkenteni a right? And there are PvP-nek való multiple play paths kitettségedet, and de progression points teljesen nem tudod that players can elect valószínűleg instead elkerülni. to be more PvE focused. Hát, ha But by the csinálsz több sheer nature PvP-t, of vagy risk PvE-et, versus reward and de, risk including not being able to predict how other players might impact your gameplay, de that is PvP-nek an hatása element lesz a of the játékodra innate mindenképpen, már risk csak a that nód exists in the multiplayer environment of a ostromok PvX szempontjából is, setting. tehát az akkor is, ha nem So, PvP-zel, you know, akkor is not hatással lesz everybody rád, is mert gonna like that. vagy And megmarad a we városod, accept vagy that, nem. right? And we're not trying to build a game that everybody is going to És like. ugye nem Yeah, is, for everybody megint elmondja, hogy too. nem is akarnak olyan játékot csinálni, ami mindenkinek jó. Is not going to be Szóval ez successful. ilyen, mert az biztos senkinek Because nem jó, they're ami just mindenkinek people jó. with different interests. And Ami you know, arra we törekszik, accept hogy that, and we're mindenkinek jó very legyen, kind szóval of on the nose about what we're trying to igen. achieve, right? The idea is not to create a gank fest, is not to create a grief fest. That is not what PVX is. And so because of that, we have certain mechanisms and systems that govern the way players engage in PvP. And majority of those are opt-in. A legtöbb PvP az ilyen döntésen alapvetően, vagy a döntésen múlik, meg flaggelhető. Look up what flagging is and look up what corruption is. My experience tells me and my expectations of the system are that they will significantly reduce a player's exposure to non-consensual PvP. Azt remélik, hogy ez a corruption rendszer, ez csökkenti annak a lehetőségét, hogy legenkelnek, meg farmolnak az idióta játékosok, akik ebből ezzel szórakoznak, szóval... Not that you can't, it's just that's more risky. So if you like risking it for the biscuit, that's your call. And then Lineker and Emily kind of were asking about biome development. Will we see other biomes outside of the Riverlands? I think we've seen a lot of the Riverlands lately. Sure. And then what biomes are planned for the start of Alpha 2? So as we get closer to Alpha 2, I will have a better answer for the expected biomes at the start of Alpha 2. Aha, ahogy közeledünk az Alpha 2-höz, majd lesz válasz arra, hogy milyen területek lesznek az Alpha 2-ben. Eddig nagyjából 7 féle terület van meg, a különböző ilyen tereptárgyakkal, meg növényzettel, meg stb. You know, van kb. 7 féle. Environment standpoint, you know, biome creation is more advanced, but biomes are like, they're essentially zones, right? And zones require more to be complete than just the environmental assets. They require content creation. That's a tartalmat is le kell hozzá gyártani. Those are environmental sets that are needed to sell kind of the ancestral ruins. There is narrative and quests that are required to populate a zone. There are creatures and creature design that's required to populate a zone. So if we're talking about biomes from an environmental perspective, there's been a lot of progress made towards our overall biome I think it's more intent. The question here is really, when will they see those biomes? Well, we've shown the desert biome. Ja, hogy mikor mutatják meg ezeket a területeket, hát ugye a sivatagot már mutatták, a Riverlands-et mutatták, hegyeket is mutatták, igen. You know, we will continue to show those biomes mutattak majd később többet is. Right, when they're ready to show. And when it comes to what's expected at the beginning of Alpha 2, that's something that when we are certain of what that will be. És amikor biztosak már, hogy mi lesz az Alpha 2-ben induláskor, akkor ugye azt is megmutatják. Vagy megmondják. So, you know, I would say stay tuned for when we're ready to share what that's going to be. Yeah, and I think on the front of what you can expect from Alpha 2 and the guide for that, we will put out an article that kind of gives you an overview of what features and systems and areas will be available.
We've done that before. We've given you like a map and the keybinds and all of that jazz. So we will do that again for you guys again in the future. So just stay tuned. And as we get closer to Alpha 2, you're probably going to see more of that information coming to play. The next one here is from Tyranthraxis, and they want to know about ship and combat collision. How will naval combat and raiding work if ships cannot be moved or blocked? How will naval combat work if ships cannot be moved or blocked? Yeah. Ships can be moved. You're talking about like collision, like pushing ships in the different directions in the water? Yeah, I think that's what they mean. Okay. Yeah. Ja, hogy nem lehet eltolni a hajókat, hogy fog működni a tengeri harc. Real physics feelings, right, with regards to these vehicles. Vagy valami ilyesmi. And so ships do have the potential to be pushed in different directions El and lehet out of the way őket for each tolni, other. hogyha That is an összeütköznek. intended collision experience that we want ships to have, but it should come with significant risk and potential damage to the vessels themselves. All right. De ugye a támadó is, tehát aki eltolja, az is sérülhet. From Hachi 1989, and they want to know about commission credit. Will one get credit for quest objectives or for completing a commission when in a raid? We talked about, yes, if you're in a party, you can get a commission credit. But what about if you're in a raid? Oh, I see. Ja, hogy raiden kapunk-e olyan glintet, hogy volt, glint volt, ugye? Amit ugye kell a karavánokhoz, az a fizetőeszköz. Ez raiden is esik-e? That's something that's going to be distributed based on the number of raid or party participants, right? So killing a particular monster is not going to get everybody a check mark on their progress towards killing 20, right? It's going to be one person's going to get that progression, and then it'll continue to the next person, and so on and so forth. If we're talking about some quest lines like story arcs or events that have phases or that have overall participation by many members, then that progress can be shared at a party raid level. So there's different settings depending on what objective there is with megoszt a party, meg vannak olyan dolgok, amiket nem, amik egyénileg hatnak. Úgyhogy ez gondolom attól függ, hogy ez éppen melyikbe esik majd. So if we don't, we have a lot of naval questions. Y'all are very curious about naval stuff. Shipbuilding. So if we don't have a coastal node leveled up, are we SOL on building and launching ships? So are we just like lehet-e hajókat építeni, meg indítani, hogyha nincsen tengerparti nód? Can we not build and launch ships? No, you can absolutely build and launch ships. Ja, de. Coastal nodes are not where ships get built. Nem a tengerparti nódoknál épülnek a hajók, hanem a kikötőkben. Igen, Zsolt, hát most már kezdek fáradni. Köszi. Már éhesek a macskák. Then the node can contribute towards building up the harbor, and players who may not be citizens of that node can still go to that harbor and access its services. And then we are in our penultimate question here. Kikötőben kell építeni a hajókat, nem a apartment nódban. Apolphis wants to know about active blocking spells. How will active blocking function when it comes to spells? Will players be able to carry spells? We talked about active blocking in melee occurrences, but they're curious about more spell-oriented. Hold on one second before we get to that question. Let me give some clarity. Nem baj, köszi a so the lurköt is. question I saw from Ashes of Nerer was, so a group of 8 will have to kill 8 times 20 goblins. No, in regards to, like, it depends on the objective. If it's a kill objective, then being in a group of 8 or potentially in a raid, everyone will get credit for the kill. If it's a drop that's required, like a quest drop off of a loot container or a monster, and one person grabs the quest reward, not everyone will get the quest reward from that individual drop. So just want to clarify. Olyan a quest, hogy meg kell ölni valamit, akkor azt mindenki megkapja. Ha meg valami dropot kell összegyűjteni, akkor az egyéni. Ez hogyan az izéhez a blokkot? Na mindegy. Szerintem kimaradt a kérdés. Okay, sorry. What was that, Margaret, the last question? No problem. It's good to clarify. How will active blocking... Ja, ez az előzőhöz volt, igen. Ja. Will players most hogy működik az active blocking spelleknél? Active blocking. So yes, it depends. So active blocking is a part of our universal skill tree.
And active blocking, depending on what ugye általános skill. piece of equipment you have equipped, some will be catered towards magic. Vannak olyan felszerelések, ami mágikus blokkolásban segít, meg van, ami fizikai blokkolásban. Ugye a pajzs az a fizikai. However, if you have a sigil equipped, which ilyen szigilek, vagy szigilek azok meg ami gyakorlatilag egy ilyen mágikus pajzs, mondjuk, akkor az meg ugye a mágikus blokkra. Utolsó kérdés. This development update is from Livu, who wants to know about mount use cases. Will players need multiple mounts on their skill bar Több mountra lesz szükség a skill baron, különböző dolgokra, glidelásra, stb. Vagy egy mount, hát ugye lesznek vízi mountok, meg stb. Tehát ez már kapásból két különböző, a szárazföldi, meg a vízi, meg ugye vannak glidolósok, tehát az is, azok egy harmadik. Ugye a mountoknak is vannak képességei, tehát ugye több mint egy mountot látod lesz valószínűleg. És ugye ez istálok is lesznek, és attól is függ, hogy mennyi van, gondolom, az istálódban. Ez biztos, hogy lesz valami megkötés, hogy egyszerre mennyi lett aktív. Then to the second part of that question, is it intended that mount abilities are providing a matrix of choices, options, és a mántok képességei azok meg több lehetőséget is adnak, mert hogy ugye ezek függnek is például az Animal Husbandry-től, hogy milyen skillekkel lett kifejlesztve az a mánt. Például. Ha meghalnak a hátasok, hát akkor meghalt. Szerintem fel lehet őket éleszteni, szerintem. All right, and that gets us to the end. We made it. It has been a very long one. És ott vannak ilyen ideiglenes mántok is, amit tudom, csak 2 hétig van. Everybody for bearing with us, sticking around. Ez hosszú volt. Hopefully you had lots of snacks. Maybe got a potty break in there. But of course, we do want to mention again to head on over to our forums, forums.ashesofcreation.com. Give us your feedback. We have a thread over there already for the fighter archetype preview. If you have any thoughts, definitely share them with us. Nem. Az ilyen sárkányok azok nagyon limitáltak például, de azokat úgy se te fogod megkapni, hanem majd a nód kormányzók meg a kastély urak. I know this is a lot for you. He's been a busy bee, and of course that we thank you all for being here, and you know, we hope that you have another wonderful, safe and healthy Nekinek itt volt. Jó, következő hónapot kívánok. Érdekes lesz akkor a következő stream, nem tudom, hogy mi lesz a... Remélem valamikor megírják, hogy mit akar azt takarni az a hint, hogy mi lesz a témája, mert kiderül. Telling you, we've been prepping a lot and getting a lot of things in place, and even some polish time for us. So it's been a big thing for us, is making sure that we have a great experience, and lots of performance work, as Stephen had noted before. Of course, we will have the video up on the 4K video will be up on YouTube today, so stay tuned for that. And of course, we will have the full development update for you up tomorrow, pending YouTube cooperates with us. Make sure that if you want your comment spotlighted, to make a comment on that development update video and leave a comment there. Make sure that it shows you publicly as a subscriber. És ugye várják a visszajelzést, ahogy mondtam nem sokkal ezelőtt, ugye. YouTube komment, fórumon, Twitter, Facebook, Instagram, a bejegyzés alatt, Facebookon, bejegyzés alatt. Rengeteg helyen lehet nekik írkálni. Viszlát jövő, holnap végén. Hello! No. Keresi az endscreen-t. No, hát ez tényleg hosszú volt, köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Berédeljük Nevront, aztán megyek etetni, mert megesznek a cicákok, már éhen halnak szegények. Nagyon megúszó stream volt. Megúszó stream, a 3 órás megúszó stream, X-Mix! Na, tudom, hogy negatív hullám vagy, de na, azért legyünk reálisak. 3 órás megúszó stream, az no, olyan nincs. Hát, berédeljük Nevron.
No, köszönöm szépen, hogy itt voltatok még egyszer, és akkor ezzel jövünk jövő hónap végén megint. Kellemes hétvégét nektek, kellemes húsvétot, jövök reggel valamivel, és mindjárt rédeljük nevről egy pillanat. Sziasztok! Hát szerencse szóló, mert nem tudom, hogy nagyon 11-kor lett volna vége majdnem. Na, sziasztok, mindjárt rédeljük nevről, aztán reggel jövök, mondom valamivel. Jó.